elmondhatnám, Skyrim, hogy and if you can read by the title, we are officially tehát, hogy nem hallottuk sajnos, mert de lehet nem, mert hogy le volt hallgatva. Mert én is okos vagyok, nem tudta senki. De őszintén szóval nem értem, hogy a srác, mint látható volt, epilógban vagy micsoda, ott volt az egészet a francba, és a és ő nem folytatja a játékot, mert lejátszotta a modot. Érted? Ha vége van, a megszerezte az összes gólt, akkor be kell zárni egy templomba, és ki kell törni. Köszönjük, már mehetsz, hős. És fel sem merül, hogy játszom vele talán. Az milyen már? De egyébként nem játszott a végteljesen a modot, mert még 4 darab, vagy 3 darab kis hős van a tarsolyban, akinek az életét nem játszott a végig. Szóval, hogy mi a fasz van? Hogy ez itt a következő Uchiha Clan playthrough, ez pontosan micsoda, ez izgis, ezt meg tudjuk biztosan elmondja. Hogy ez annak a hiányzó 2 karakternek az élete talán, akire azt gondolnám, hogy aki miatt reklamálom, hogy miért nincs folytatva. Azt mondja, hát de meg kell nézni a videót is, azt mondja, hogy még nem tudja, hogy mit hoz a jövő, és akkor majd most így átmenetileg így jó, és akkor majd valami lesz. Na mindegy. És így panoptikumban lenne zárva a csávó. De szerencsére megúszta, mert már állott valaki helyette a panoptikumban. Szóval értem. Megérkeztél, hogy a panoptikumban ne te legyél a panoptikum hős, hanem valaki más. Szóval érted, hogy vicces dolog ez, hogy átvette a valaminek az energiáját, az utolsó könyv energiáját, legyőzte az utolsó sárkányt, amit könyvnek hívtak. Vagy mi? Ez ami döbbenetes a hajban. Legalább annyira döbbenetes az a haj, amit hordok, mint a gonosz boszorkány hajszínem. Ez most barna. Ez komolyan, ez vicces komolyan. Ez most barna. Pár nappal ezelőtt még szűk és barna volt. De már ebben az időszakban már voltam világos szőke. Több színű szőke és barna. Volt fekete, és most barna. Komolyan, ez valami hihetetlen. És most barna. És azt hittem, hogy a frufrum már leért a fülemig a múltkor, és most megint nem ér le a fülemig, bassza meg. Megint szenvedünk, hogy hova a picsába tegye minden a mennymáj, minden az arcomból. Tök jó. Hát eredetileg azt nem tudom meghatározni, hogy milyen lenne eredetileg. Jelenleg barna. És érted, túl vagyunk világosítva, és a jelenlegi helyzet az, hogy a helyi megtekintésem alapján is ez a hajszín barna. Na jó, mindegy. Kiérti ezt a hajszínt, készített, és meg megint be... Ja, és akkor elég híresülve sajnos, mert nem figyeltem oda elég, hogy mit dolgozom, és berántottam a reapereket egy nemzetközi feladatra. És hát mindegy, valahogy javítunk. Nem minden hasonló. Minden. Hát minden. Koncerteztünk egyébként. Segítettünk Jamiroquainak valahol.
Ez egy rövid történet. Ja. És, és szereztem egy halom vámpírt, mostantól vámpír tulajdonos leszek. Én úgy döntöttem. És ilyen kis helyes ilyen kis denevérszerű létformák lakni fogunk nálam néhány. Tök jó, nem? És szkol. Úgy is terveztem, amikor ide költöztünk, akkor is terveztem, hogy én szeretnék ilyen kis helyes kis ilyen vámpírszerű létformákat itt tartani, mert ezek annyira aranyosak. És most végre lehetőségem nyílt rá, hogy ilyen kis pici, és megbeszéltük, hogy fiúsz, itt vérszívás nem lesz, mert arra én heróton vagy. A WC az azt jelenti, hogy aki nem lakik itt, annak nem kell tudni, mit jelent. És egyébként gyümölcslé, vagy ilyesmi. Tehát, hogy gyümölcsölő denevér. Jó, rendítsák. És akkor ezt így megpróbáltuk. Képzeld el. Úgyhogy átnevelte, hogy halom vámpírt gyümölcsölő denevérnek. De kölcsönösen hasznos. És nagyon helyesen. Hát érted. A Vénámban van a sárkányszerítés. És berepült egy madár, egy hatalmas fekete madár elvileg. De hát ugye, mint tudjuk, több dimenziós létforma helyzet van itt, és az egyik dimenzió helyzetben itt van. Berepült egy hatalmas fekete madár, így, és akkor ugye ezt kirakjuk, ez biztos, hogy ezt nem költözik be. Szerintem ez a srác nem költözik be. És nagyon elvertük, mert úgy gondolta, hogy csak így berepült ide érte. Mint hogyha nem lennének falak. És így berepült. Húva anyám. És akkor kirak. Nincs gondom bele, csak ezt nem egyeztetett vele. Ráadásul gyilkos szándékai voltak. Nem feltétlenül engem akart megölni, de alapvetően a területen, ahol lakom, és akikkel így együtt vagyunk, ez itt egy védés-dart szövetség. És bárki ellen azt gondolja, hogy ő gyilkolási szándékkal él, az ott nem vagy népszerű jelenleg, státuszba kerül. És el lett páholva. Itt elpáholtak őt. És a vicces az, hogy én ezt a tehát egy sárkánynak minősülhetne a hatalmas fekete van. De várom már így ideje mindenféle módszerrel, hogy jöjjön már. És nem terveztem, hogy ilyen idióta módon fog befutni, úgyhogy jól levertem. Hát érted, és legalább egy éve várom ezt a kibaszott madarat. Befutott, és el kellett kaszálni. Na, azt megértem. És ezért, és én pártra szóltam. Baszd meg! Ja. Hát akkor nem várjuk. Most valószínűleg összevesztünk vele, most egy, mit tudom én. Ki tudja mi. Ezek a másik világi fekete madarak milyen gyakran engesztelődnek ki. És nézd meg, most vörös. Ez halál komolyan. És ez most vörösen van. De ez egyre rosszabb. És ez most vörösen van. És nem csak a... Egyre. Na mindegy. Úgyhogy hiába vártam madarat, akkor ezt most pillanatban elvertük. Úgyhogy ki tudja, hogy milyen a vigasztalódási értékhatár. Igen, mert csak bizonyos szintre vagyunk túlvilágosítva, tehát ugye fényérzékenység van, és alapvetően kifejezetten színre vagyok túlvilágosítva, a többire nem. Mindegy. Valakinek így érdekel. De hát ezt meg összetlenül.
Lehet, hogy akinek barna kutyája van, annak barnára fogják, barna a túlvilágítás, barna színű túlvilágítás. Akinek sárga kutyája, annak a sárga színű túlvilágítás. Érted? Lehet, hogy ez kutyatartási színvilágtól túlfényesített. Lehetséges van. Bármi. Megadják a kezdő szőrszínvonal. De pingvinharcos csodálatos, hogy időben azon szenvedett, hogy nem túl világítva volt, hanem túl barnékva. Ja, akkor azt barna kutyája van? Ez a kamera szín adja meg, hogy milyen színű a kutyája. Érted? Milyen videót csinálsz, milyen olyan színű kutyája van. És ez hardveresen van beállítva, tehát így itt biztosan most nagy lesz a népsűrűség, egy kicsit átszerveztem az értékhatár, halmazelméleti alapismereteket tanultam és megértettem. A fúzi logikát az előző kanyarban. És ez arra sarkalt engem, hogy a dimenzió kiterjesztésben rásejtve, hogy lépcsős eljárás elfordulhat. Kicsit jobban kezdtünk számolni, bazd meg. Megint kigyulladtam a francia. Lépcsős eljárás előfordulhat. Így elkezdtünk keresgélni Shadow Nation fülhelyeken, és Nida már között találtam. Mert hogy ha már számolok, akkor már értem. És nem azért találtam, hogy legyen értelme, hanem hogy egyáltalán, hogy találtunk ki nekem. Ő nem. A Shadow Nation egy mint voltak népek, a nem létezők és a létező világ között vannak valahol szélső értékkanyarokon, és mint sámán velük föl lehet venni a kapcsolatot. És nem azért kerestem ők a kapcsolatot, mert mintha itt nem lenne eléggé hulla, hanem mert, hogy érted, ez egy érdekes téma volt, és ha már kapcsolatteremtési lehetőség, mint olyan fejlesztési kérdés, meg érted, hogy ezt így tudjuk, hogy ez így van, hogy ez a Shadow Nation-nek a territory része az olyan, mintha egy pókháló rendszerben élnénk, amelyben nek a tartalmi területei a dimenziós terek, és a vonalkészlet a Shadow Nation útpályák. De nem tehát ugye ez itt egy feltételezés, ugye? Mert ezek a népek fura helyekről keverednek elő egyszer csak, és elég változó korszakokból tudnak információt hozni, vagy tudtak, tekintsük akár múlt időnek is, tudtak akárhol pletykálni, és ez mindegy. És ami azt jelenti, hogy visszaéltek ezekkel a lehetőségeikkel. Mindegy, és ezért átszervezések javaslata kialakult, és akkor a szüles már újra, ne pofázzál össze-vissza, meg zavarod a közösséget az életben. Ha nem akarsz élni, nem kötelező, csak légy szíves, ne sutyorogj el össze-vissza mindenhova, mert hogy élnénk, tudod. Van valami javaslatod, hogy hogyan éljünk jobban? Nem? Jó, figyelj, vészmadár, meg rémmadár, meg baszakodó itt is van, ne importáljuk már. Na és ezt a útvonal készletet, ezt így egy kicsit akkor lehetőségeinkhez és belátási képességünkhöz mérten a saját faunánk védelmében eltologattuk. Hát érted, hogy ez alapvetően összességében, ha nem tudsz róla, akkor is megtörtént.
És egyébként ne hidd el, mert össze-vissza beszélünk ilyenkor. Tegnap megittam, és ez már is kiterjedhet akár, mert hogy bármi is lehet. Tegnap megittam 6 deci béliszt vízzel keverve, akkor az már majdnem 8 deci. És tegnap nem volt rám hatással, de lehetséges, hogy már ilyen. Értem? Tehát, hogy tételezzük fel, hogy ez egy meserészlet, vagy bármi. Akármi, akár ez is lehet. És vörös, érted? Oké, és most megint van. Na jó. És ezt a matematikai értelmezést, ezt megpróbáltuk kiterjeszteni, hogy akkor honnan jön ez a sok baromság, miért nem tudunk rendben békében élni, tehát hogy itt is vannak őrültek, ne importáljuk már a hülyéket messziről, lakjatok otthon. De azért mégiscsak honnan jöttek, meg menjetek vissza, meg érted. Tehát hogy vannak nekünk akár UFO típusú hullaállományunk is, jött valahonnan, és hova faszba küldni, nem tudja elmondani, mert ki tudja miért, és akkor nagyjából megmondja az útvonalat, és akkor így azok se hallottak róla, meg azok sem. Akkor így és éppen eszembe jutott, hogy akkor számolgatunk, és kipróbáltuk, hogy mi van akkor, ha számolgatunk, és megnézzük, hogy mi újság a napok 3 kérdésben. És egyébként bingo, tehát hogy valószínűleg sokan haza fognak költözni a továbbiakban, nem lesz ilyen mértékű a környezetsaklatás, mert ott nem. És egyértelműen támogatjuk az utazást. Nem tudom hogyan, de azt biztos, hogy meg tudom neki mondani, hogy hol tapasztaltuk azt a tömeges előfordulást, ami alapján vélhetőleg az élő létformáik ott laknak. Úgyhogy valószínűleg onnan jött. Ha neten menni akar, akkor tudjuk a címet. De csak mert hihetetlen irritációval szeretjük őket, és szurkolunk nekik, hogy rátalálnak a családjukra őket. Egyszer csak. Hát mi ez, ha nem segítő szándék? És az a helyzet, hogy ezek a népek a Shadow Territory-n is mászkálnak, időnként csaktak, és a holtak világában is majd, hogy nem irritációként tudnak részt venni, és ezért a békés együttélés nevében ezeket ilyen kis államokba csoportosítjuk, és menjél, légy szíves, akkor ti ott vagytok, mennyire innen szerintem. És ő is úgy döntött, akár tudnak ezek úgy dönteni, hogy nem akar idejönni, mert nem erős, neki se. És akkor azok boldogan ott el vannak kikupazva. Tehát ez itt a szervezhető kérdés. És berepült egy hatalmas magán. Basztál? Csalódás volt. Pedig ezt a madarat kerestem, és atrocitásból kifolyólag valószínűleg egy darabig nem lesz úgy. Mindegy. Hát mindegy. A több változós függvények szélső értéke. Lehet, hogy akkor ez lehetne a következő témán. Hát ez egy nagyon érdekes téma. Az F-nek az értelmezés tartomány AB belső pontjában lokális maximuma van. Hogy tud egy függvény több változós lenni?
ez már önmagában is érdekes. Hát alapvetően azt mondják a bölcsek, de szerintem ezen már gondolkozom, hogy tehát, hogy egy függvényről az a normális függvény, amiben szépen be lehet skatujázni típusú függvény, amelyikre azt mondjuk, hogy szinusz, koszinusz, meg tangens, meg kotangens, meg arctangens, meg 2x+3. Tehát, hogy nagyjából semmi különös, ugyanaz, lineáris, meg nem, odébb van elcsúszott, el van pörgetve. Tehát ez sablon szinten tök ugyanaz. Na most akkor valaki, tehát, és akkor felmerül a probléma, mint traumahelyzet, hogy több változós függvény. Hogy értem. Na most akkor tehát, hogy speciál ez az Uchiha csávó, aki most itt megnyerte a de ügyes vagy, és beállhatsz a panoptikumba, ez a csávó, de már a karakterének is a helyzetéből fakadóan ez egy több változós függvény volt. Érted? 3 karakter is, nem egy karakter volt a módban, hanem már egyszerre 3. Vagy micsoda, valami, hogy így. És lejátszotta az egyet, és a másik 2-t, meg elvileg most akkor azt mondjuk, hogy Uchiha klánnak hívjuk ezt. És akkor a másik 2-vel fog játszani, valószínűleg igen. És akkor azt mondjuk, hogy szóval biztos. Szóval, hogy az a vicces volt, hogy egy csillagzat alatt több létforma is születhet, mert hogy így van ez. És ezért mondhatnánk, hogy Uchihának hívhatják azt a csillagot, aki üzemelteti az Uchiha családot, kb. Reinkarnációs értelemben még inkább. És amennyire manapság ki vannak írtva a csillagok így egymás között, még inkább nem egy családról beszélünk, hanem hogy ez egy családfa. Meg reinkarnációs családfa. Tehát, hogy ez nem egy kis család, a Japánban volt valamikor, aztán kész vége, hanem hogy ez egy családtörténet középkori szakasza. Az ugyanabból a csillaganyagból érkezés, érkezést jelenti, hogy közös csillaguk van, hogy ugyanahoz a csillaghoz tartoznak. Aztán voltak itt mindenféle háborúk, meg ilyesmi. De ez az, amikor a istenek a fejükre estek, és összetört a fejük, meg szétszúzták, ilyesmi. Tehát, hogy volt egy csillagháborús esemény is, amikor a csillagok ott fönt mászkáltak, és annyira erős volt a csillagsűrűségük, hogy testet tudtak annyira alkotni, hogy emberi testben, vagy bármi, mászkáltak az égen, és akár leléptek a bolygókra, vagy ilyesmi. Most meglehetősen volt már pár csillagháborús helyzet, és ezért a csillagok meglehetősen ki vannak írva. Még annyira össze vannak törve, hogy a populációjuk morzsa szinten lakik a Földön, vagy hol nem, Marson, vagy akárhol. És az akárhol főleg. Azokon a területeken, ahol a csillag összetört van. Mint múlt idei esemény. De ugye még a jelenben is van, tehát ugye az a vicces egyébként a csillagászatban. Ugye ott a távolban még egyben van a csillag, itt pedig úgy tudjuk, hogy már nincs. Tehát, hogy itt már több univerzum készlet van abból a csillagból, ami ott a távolban még egyben van. Úgy tűnik, mint hogy egyben nem. Ez egy olyan vicces helyzet, hogy amikor a kutya kergeti a farkát, ugyanaz a kutya, csak ott a farka is.
hogy mekkorát kerül a kutya, hogy elkapja a farkát. És ott a távolban látjuk, hogy a csillag egyben van, és mi mint a farka. Tehát, hogy vagy valami ilyesmi. Hogy ugyanaz alatt a csillag alatt született, de összetört, az nem jelenti azt, hogy nem gyógyulhat meg. Az nem jelenti azt, hogy milyen távolságban kell nézni a csillagot, hogy azt mondhassuk rá, hogy ugyanaz a csillag. Amikor egy spirális galaxist megfigyelünk, a spirális galaxist szemből tekintve nem látszódik rajta egy spirális galaxis. Úgy tűnik, mintha csillag lenne. Aztán, ha közelebb megyünk a mérőfelszereléssel, vagy elfordítjuk a mérőfelszerelést, akkor így kiderül, hogy hoppá, ez itt egy galaxis. Hogy ez a sűrűség helyzet, ez távolságtól és irányszögtől függ, elsősorban az értelmezése. Mert ettől az még ugyanaz. Tehát, hogy mennyire van összetörve a csillag és a populáció, ami rajta lakik, ami hozzá tartozva nő, az a környezet és történelmi viszontagságoknak köszönhetően változó, és meglehetősen változó energia készletekkel tudnak rendelkezni a népek itt-ott. És ugyanahhoz a csillagrendszerhez tartoznak, hogy csillaghoz tartoznak. Ugye kicsi, közepes, erős, gyengébb vagy bármi. És mégis azt mondjuk, hogy ugyanaz alatt a csillag alatt szület. Mint hogy nem feltétlenül, hogy mint a kis Jézus, és akkor a csillagot megállt, és akkor a varázs, és megszületett kis Jézus, hanem hogy effektíve az a csillaganyag egyenlőséggel, csak távolság értelmezésben odébb van, mint az, aki itt a Földön rohangál, és azt mondja, hogy az alatt a csillagzat alatt született. Tehát ugye annak a csillagnak a csillag magja, de nem fog nagy csillagnak nőni, hanem egy elkent kis, mi ez? Egy kis összetört kis darabocskája annak a csillagnak, amit ott fönt csodálunk. Ő itten az a kis picike, az ott régen valamikor, mielőtt még háború dúlt, mielőtt még összetörték egymást, mielőtt még lelki katasztrófa volt, mielőtt még akármicsoda, az ott ugyanaz a csillag volt ott fent. Most meg az a helyzet, hogy itt lett van. Így aztán előfordulhat, hogy valóban klánnak minősülhet az Uchiha, bár eredetileg csillagnak kezdte. Amikor a Naruto események mint mese, és az Uchiha mint mese folyamat volt, akkor a népek még a belső energiakészlettel rohangáltak a Földön, ami manapság is így csinálják, mert hogy így van ez, ezt a nature megadta lehetőségként, hanem hogy nem mindegy, hogy milyen sűrű az energiakészlet, amivel rohangálsz. Csillagnak minősül, ha már nagyon sűrű, és rettentően erős vagy, és még mit csinál. Tehát, ha a tüzecske népbe sorolódik egy idő után az a csillagenergia, az energetikai sűrűség, ami vagy, hogyha valamilyen paramétereknek megfelelsz, és aztán az, ha további sűrűséget és tömeget ér el, akkor utána azt mondjuk rá, hogy csillagtípusú energia. Így aztán volt, amikor a Kínában hívtak egy hercegnőt, úgy hívtak, hogy Hold hercegnő, hogy ez bizony előfordulhat. Hogy ő volt az egyetlen, aki a Holdján, mint kihűlt csillag, populációs értelmezésben ő volt az, aki a holdacska volt, és még ő is az, aki az. Úgyhogy a holdacska fönt lebegett az éterben, és ő pedig ő az.
mert hogy egyedül mit kezdjen a holdacskáján, a holdacskája el van ott az éterben, tehát hogy beszundított, és köröz a föld körül, vagy bárhol. És a srác egyébként, de lány, mindegy, lány volt egyébként, pedig Kínában lakik valahol. Hogy ki a holdherceg engem. De hogy ez egy ilyen érdekes alap. Már nem minősül feltétlenül tüzecske típusnak, mert holdja van, és a holdnak még lehetséges, hogy van belső tűz értelmezése, tehát hogy nem akar teljesen öngyilkosságba fejlődni, és elveszíteni a belső hőjét, hanem azt a holdak nagyon ügyesen tudják titkolni, hogy neki még van belső energiája. Már volt olyan a csillagászati történelemben, hogy ezeket hívják üstökösöknek. Amikor egy hold úgy döntött, hogy már pedig neki nem tetszik, ami van, és odébb megy. És nem lögdösték, hanem elindult. Letért a pályáról, vagy bármit is mondhatnánk, hogy letért a pályáról, és ahogyan megindult, ez a belső energia és a külső energiának az összhatása megjutotta a felszínét, és a holdacskának látszó valami csillagnak fejlődött. És visszatért a csillagstációba. Hogy aztán a méretarányaiban hazatalált-e, mondván oda találta haza, ahova való, vagyis ahol a katasztrófa történt, ami miatt ő holdnak fejlődött, valószínűleg. Tehát ahol a anyagsűrűsödésben az ő csillagcsaládja van, ezt csak ők tudják, hogy így van-e, hogy miért indulnak el és hova mennek végül. De hogy ez előfordulhat, hogy lesz-i hazatalál mese, az égen is zajlik. És ha hazamegy, egyszer csak úgy dönt, hogy észbe kap és hazamegy. Szerencsénk van a holdunkkal, mert én azt gondolom, hogy a mi kis holdacskánk, bár úgy tudom, hogy szerintem felejtős a kérdésre sem, mert 3 darab hold információt tudok, és lehet, hogy az időszaki változós. Az egyik hold változó értés, hogy katasztrófa történt a Földdel, és kicsapódott egy nagyon nagy energia, és az pályára állt holdként. És ez is igaz. Az is igaz, hogy valószínűleg további katasztrófák történtek később, és a holdacskánkat elsodorta a szél. De mivel spirális galaxisban lakunk, visszatért tényferget, és be lett fogva. Tehát, hogy az, ami valószínűleg nem volt még holdacskának minősülhető, és eltévedt, mert elsodorták, és üstökösként visszatényfergett, és befogta a föld, hogy ide tartozol, halál. Ez a B variáns, és ez is igaz. Harmadik variáns pedig a mi holdunkkal kapcsolatban nincsen. Nagyon sok van a mi kis galaxisunk végén egy aszteroida csoport, akik majd hogy nem összelettek oda söprögetődve. Tehát ugye energetikai és a hasonlónak örvend alapon azok ott ugye aszteroida mezőt alkotnak. A törvényveszélyeztetés a téma. Úgyhogy nem menj oda, mert a tutira beszokal. Tehát, hogy aszteroid az azt jelenti, hogy meglehetősen megtépázott holdacskák csapata.
és még csak nem is nincs belső energiája, a környezeti mozgási energiából szed valami energiát, ha létformának minősítjük. Gyakorlatilag már a hold is folyton alszik, úgyhogy ha a tüzecske néptípushoz számítjuk őket, akkor az aszteroidák még inkább alsznak. De még arra veszi a fáradtságot, hogy összegorjanak, tehát időnként még így is össze koccannak állandóan, elég sűrűn tudnak azok összesűrűsödni ott. Mert hogy az univerzumnak a fejlődési szakaszában időnként az energia összesűrűsödik, időnként pedig valamiért összeütközések vannak az összesűrűsödési különbségek miatt, és nem sikerül megfelelőképpen az összesűrűsödés, és akkor elkezdenek távolodni egymástól. Ezen nem is kellett sokat gondolkodni, ez annyira egyértelmű van. És akkor a több változós függvények szélső értéke a téma a kónyavaszikonban. És hogy tud egy függvény több változós lenni? Ez ugyanaz a kérdés egyébként, ha már itt tartunk, mint a másik részében a matematikának, amikor arról beszélünk, hogy fúziós, vagy mi, nem fúzi, vagy mi a fasz logika, hogy is, nem tudom, és talán. Akkor ez a több változós függvényeknél ez a is, nem tudom, talán az, ami kialakul, vagyis, hogy nem tudjuk azt a logikát, ami alapján kialakult a valamilyen kétváltozós függvény, csak így tapasztaljuk, és nincs kedvünk elgondolkozni, hogy hogyan lehetne ezt a speciális redundanciát csökkenteni. Ez itt egy adatredundancia, amely összetapadásnak minősülhetne, tehát hívhatnánk úgy, hogy 2 darab egy több változós függvény, és így ezzel azt jelezzük, hogy nem a legegyszerűsítettebb változatban tapasztalunk valamit, hanem egy összetett állapotot tapasztalunk, amit nem tudjuk megállapítani, hogy miből épül fel, vagy nem akarjuk. És akkor ez a több változós függvényhelyzet síknak, vagy tér geometriának minősülhet. Lehet, hogy így van. Nem biztos, hogy szakadás valószínűleg nem, de törés biztos van a függvényben, és folytatódik valamerre, és ezzel egy térdimenziós felület alakulás történik, és annak a kirajzolása történhet meg. És akkor egy ilyen fura függvénynek keressük a maximumát és a minimumát. Egyébként, na és akkor ilyenekkel kezdett itt szobatni. Gondoltam, hogy akkor ez lehet, hogy erre még végségére elég, hogy parciális derivál. Szerintem ez nekem ez még van. Ez én érzem, hogy ez nem érdekel ennyire. Úgyhogy vissza fog térni ez egy szép gondolat volt. Érzem, hogy a kuzi logikának ez egy értem.
Tehát, hogy szerintem, de mindegy. ez tényleg az a tök mindegy. Lehetséges, hogy korábban, tehát hogy van olyan, hogy egy változós függvény, egyértelmű. Két változós, így értjük, akkor az milyen fasz. Három változás, igen, nagyon izgis. És akkor szerintem, amikor majd túlteszem azon magam, hogy akkor a két változós függvényekben felismerem azt, hogy a kettődimenziós helyzet az amin én, és egyébként ezen akadtam fönn, amikor már bocsánat, nem tudom mi a Károly, az Enzseni Károly, művészi álnéven, de nem biztos, hogy jó. Jaj, ne, Zsidi volt, Zsidi Károly volt, azt hiszem a szuperhős, aki tanított minket a művészeti akadémián, és nem ilyen értelmezésekben beszéltünk, sima egyszerű a programozási technikai alapismeretek, mint hogy lista, C mint konstansi érték, tehát értékadás, lista és tömb. Ez volt a témakör, és így fönnakadtam a részleteken, hogy szoktam. Hogy pontosan mit értelmezünk tömbnek. Mert hogy a tömb az egy mátrix értelmezés is akár, ha ezt így hajlamosak vagyunk észrevenni. Nem feltétlenül egy tömb, nem feltétlenül csak egy változót tartalmaz. Mint változó, nem listát, tehát nem csak egy listát tartalmaz a tömb. És akkor a következő, hogy a 2 darab tömb. Mit minősítünk tömbnek matematikai értelmezésben? Egy listát, amelynek nem tudjuk a lista pont. Tehát mondhatnánk, hogy egy halmazt nevezünk tömbnek. És a vicces az, hogy akkor a függvény analízisben a csomópontok hálózata, amely függvényt hoz ki, az egy lista, amely tömbben tárolható, és akkor vagyunk ügyesek, hogyha a tömbben tárolt listát valamilyen módon rendezzük és értelmezzük, hogy ez a lista milyen távolságban vannak az egyes csomópontok egymástól, csak azért, mert tárolni egyszerűbb azt mondani, hogy minden lista csomópontja között 2 távolság van, mint hogyha végigkilódjuk, hogy és hány számot tárolunk hol. Tehát a rendezés után nem szokták megnézni, hogy a véletlennek minősülő listában milyen egymás közötti távolságok vannak a listának között. Számolni nem szoktunk, csak tároljuk. És ez meglehetősen megcsökkenteni általában a tömbökkel való munkát. Csak úgy pusztán, ha ezt a matematikai értelmezést tárolnánk, és nem pedig a lista adatot. Igen. Mondanom sem kell, copyright, tök mindegy, és majd kapok lémet megint 16-ot kötelezően, hogy kimondtam a varázsszót. Na és akkor a többváltozós függvény kérdése, hogy az 2 darab tömbnek minősül. Nem, ez egy összefésült tömb, amely 2 több összefésülése akár.
Ez azt jelenti, hogy meg kell találni azt a közös halmaz értelmezést, amely mind a kettőre igaz, mint metszet értelmezést. Csak hogy könnyebb legyen tárolni az egyes lista elemeket egymáshoz képest. Ami elméletileg így baromság, de ha nem, akkor meg tök jó, mert lényeges olcsó. És akkor a több változós függvényekben a változósági értés az azt is jelentheti talán, de csak mert nem értek hozzá, azért vagyok ilyen kíváncsi, hogy vajon akkor az azt is jelenti, hogy ez egy több ismeretlenes egyenlet, amelyben a közös rész értelmezést az egyenletrendszerek között egyszer csak kivillogtatjuk, mert össze aláhúzzuk és kiszámoljuk és boldog vagyunk vele. Akkor ez egy uniós vagy egy metszet értelmezése a halmazoknak. Metszet értelmezése a halmaznak. És akkor így a több változós függvénynek a szélső értéke mi a fasz lehet? A metszete. Mint közös rész. Én nem biztos, hogy a metszeten, mert lehet ilyen, akármi lehet a maximum. De elmondom, hogy a metszet. És akkor egyébként a vicces az, ha netán viccnek minősítjük, hogy van itt egy koordinátorrendszer, amelyben van egy kör, ami egy vonallal így el van vágva, mármint hogy van egy gömb, ami azt mondjuk, hogy félgömb, és a félgömb, mint olyan, egy vonallal nyisz, és ez a vonallal nyisz, ez itten egy hogy akkor ez a vonalhoz viszonyított félgömb a több paraméteres, vagy igen, több változós függvény, aminek területe van. Ez a területértelmezés van. És az a jó pofa, hogy most ugye megtanultam tegnap, mert tegnap minősül nem, még ma, hogy van a Morgan szabály, ami azt jelenti, hogy nem soroljuk fel az összeset, hogyha rövidebben is tudjuk mondani. És itt a több változós függvény szélső értékénél miből sikerült kialakítani ezt a szélső érték függvényt, akkor így ránéztem, és azt mondtam, hogy így, körülbelül így. És mennyivel egyszerűbb úgy tárolni az alakzatnak a állapotát, hogy a XY koordináta síktól eltolva az Z irányába tároljuk azt a csomóponti rádiusz csomóponti félgömböt, azt ottan elcsúsztattuk. Jó. És ez ki a fasz? Ki lesz a következő fogerészen? Miért pont? Nem úgy volt, hogy akármi csak. És itt van dolgom. Hes. Ki lesz a következő akkor? Akkor légy szíves, állj a helyedre. Jó.
őstöm a felfoglalkozókat, aki fel van háborodva azon, hogy mindegy, izom minden fog háborodva. Na mindegy. És igen, és akkor a függvényt úgy rövidíteni, hogy el van egy vonallal vágva. Vagyis, hogy melyik az a szelő vonal, ami szelőnek minősül a kör. Azt nem már megint mondva. A körnek a gömb, tehát mint alapterületen szelőnek minősül, és ez egy vonal, ami tér vonalnak minősül. És szerintem ezt így tárolni sokkal egyszerűbb, mint úgy, hogy több változós függvény. Ha meg tudjuk határozni, hogy melyek azok az egyszerű alakzatok, amelyekből fölépíthető. És ez volt az előretörése a 3D Studio Max-nak. Ettől volt olyan hihetetlenül sikeres ez a program, hogy ezen logika alapján számolta a matematikát, és nem pedig kettőt előre, hármat jobbra fordulunk. Milyen az, hogy úgyhogy ez egy másfajta megközelítés, pontosan a Morgan szabályos megközelítés, hogy ha sokkal egyszerűbben is el lehet mondani, akkor tegyük már meg. Akkor ne szenvedjünk hülyeségekkel. És mi a maximum? Hát jó. Az már geometriai, az már térmértani geometria. Tehát ez már geometria témakör, hogy egy félgömböt elmetszünk egy síkkal, és akkor hol van a maximum, hogyha a talapzat XY koordinát és mi az tércsúsztatás. Akkor az innentől kezdve térgeometria. Kimérhető, kiszerkeszthető akár, de még egy számban is sokkal egyszerűbb. De bonyolítsuk el, mert ez úgy izgalmasabb. És akkor ezeket a kifejezéseket így hányakolni. Szükséges, de nem elégséges feltétel. És ezt utána leírja a törvényt megint. Ha szükséges és nem elégséges feltétele valaminek, akkor az azt jelenti, hogy vessző, és még vannak feltételek, de nem tudjuk. Mert nincs odaírva. Tehát ugye azt mondja, hogy valami tételt megfogalmazott, és parciális derivált, meg lokális szélső érték, meg ilyesmi így dobálózunk, és akkor azt mondja, hogy ebben a függvényben a lokális szélső érték létezésének szükséges, de nem elégséges feltétele például az, hogy van az f
XY, micsoda, és akkor az egyenlősége XY, az két zárójel XY beszélkozták. Eleme R négyzet. Szóval ez olyan láttam, hogy matematikus vagy, tök jó neked. Gratulálok. Mi van? És akkor mélylázzunk a filozófikus gondolatokon. Mi? Tessék. És akkor ennek ez itt egy függvény volt. Függvény parciális differenciál hányadosai a 0-0 pontban nullával egyenlőek, de könnyen belátható, hogy a 0-0 pont akármilyen kis környezetében a függvény az f zárójel 0 lesz a 0, zárójel zárva 0 függvényértéknél nagyobb értéket is felvesz. Szükséges, de nem elégséges. Nem mindegy, hát ezek követően szükséges, de nem elég. Oké. Szóval az a különbség a programozó és a matematikus között, valószínűleg, de sok minden, de majdnem különbség, hogy a programozó ugye előre így átgondolja, húz egy vonalat, odaírja, hogy melyek azok a feltételek, amelyek szükséges és elégségesek, és ezeken a feltételeken alapuljául halmazelméleti gondolatokat terjeszt a papírra, és dolgozik a témán, amit számolásnak minősíteni. Az elméleti matematikus és a matematikus, mint olyan, tehát aki írja könyvet, az kilométerre fizetik az okosságot, és nem feltétlenül hát minden. Szóval jegyzetelni kell, ez érthetően is egyértelműen át kell gondolni, szóval időnként úgy érzem, hogy a matematika könyv egy filozófiai alkotás, és hát ez tök jó. Szükséges, de nem elégséges feltétel. És így érted, ez a szükséges, de nem elégséges feltétel, ez ugyanaz a fasság, mint amire azt mondják, hogy fúzi logika. Hogy igen, kifejtenéd? És mi az, ami még kell hozzá? Hát azt még nem tudom. Majd elolvasod, rájössz. Jegyzetelt ki. És a matematika az exakt tudomány, érted, a programozás, meg micsoda, az még még exaktabb. És eredetileg egyiknek sem készült. És lehetséges, hogy ez továbbra is így marad. Bár kellemetlen helyzetű rendszergazdának készülök. Ki tudja, valaha előfordulhat-e vele, hogy sikerülhet, mindegy. A Steam nem hajlandó velem szóba állni, tehát hogy őszintén szóval nem vagyok a szerencsés csillagzat melyik szegletében nem vagyok szerencsés. És ilyen a Steam fel. Hát köszi, meg minden. Oké. Úgy valaki dörzsölni le a képeket. Mental.
és ebben is csak gondolkozgattam. És időnként a főzéssel kapcsolatban is csak gondolkozgattam, és nem jutok el a lényegig. Mindegy. Na és akkor a több változó minket. Mert hogy Matrix problémáink vannak a gráf műveletek közepette. Az érdekesség az, hogy ha figyelembe vesszük, tehát hogy az izgalmas a gráf kontra Matrix között, hogy elképzeljük, hogy van egy faszerkezetünk, amely csomópont és vonalkészlet, és érkezünk egy vonalzóval, és így levágjuk, és ami a vonalzóra rátapadt terület, azt ottan a csomóponti készlet, valamilyen paraméter szerint a pont itt milyen távolságra volt a C tartománytól, tehát hogy milyen távolságra volt a forrás tartománytól, hogy fogtam a vonalzót, és ott belevágtam az adatbázisba, valami, és az ottan egy vetületi képnek minősül, amint vetületi kép megjelenhet egy Matrix tartományban, mint listaképzés. Hát nem tök jó. Ezt úgy hívják, hogy a szektor hibája, amit azt nem, és elveszett az adatbázisod fel. Szakadás van a működő skála rendszerben, és jó lenne, ha megtalálnád a szakadás másik oldalát, vagy összekötve, megint működne a rendszer. Az érdekesség az, hogy amikor gráfműveletekről beszélünk, ha döntés, tehát hogy okokozati összefüggések vannak, a csomópontok között távolságok vannak, nagyjából a hasonló távolságok vannak, vagy hogy lesz az otthon a gráf, hogyan terjeszti ki az értékhalmazát, otthon szóval, hogy igen. És akkor a pontok egymás közötti különbsége, és akkor megy a kábel tehát, hogy ez így eként úgy tűnik, mint hogyha kábelezési helyzet van. Csomópontról tovább sendergetem, és kiterjesztem, és azt is sendergetem, kiterjesztem, és akkor van egy halom csomóponton, és rengeteg futkározik össze-vissza a falon. Jövök a fúróval, és lefúrok belőle egy darabot. Honnan a francból fogom én azt később tudni, hanem méricske alapján? Tehát, hogy ha elektronikáról beszélünk, és árat vezetünk a falba, szerencsére nem rá meg. Hogy hol kezdődött a szakadás, és hol folytatódik, ez itt, ha nem magas potenciált toltunk a falba, akkor viszonylag egyszerű megtalálni, mert kivérem. És ha szerencsém van, akkor megsejtem, hogy a villanyszerelői logika azt mondja, hogy lehetőleg vízintesse a fúriát, és akkor el van baszva, de a következő vonal az annak a előzője. Tehát összekötöm, és akkor ez lehetséges, hogy azt a lámpát fogja kapcsolni, amire az ottan eredetileg ott ki lett találva a másik oldalon. Ez itt rendvicsák, tehát jönnek a folytatása, és hálózatértelmezésben, hogyha nem villanykapcsolási a probléma, hanem LAN kábel fúrtak el, mert miért nem?
akkor is körülbelül ugyanez a kérdés, hogy hol folytatódhat a lankável, köszi, hogy elfúrtak. Némileg méricskélni kell, és a kérdés, hogy a faszban lehet egy lankábelt, amely azt, hogy lehet kimérni, hogy ott folytatódik. Hogy ott megy egyébként, és onnan jött a közti érték közötti távolságot, hogy a faszba veszed el, hogy megszuggerálod a falat, hogy ki kell bontani az egész falat, hogy megtaláld a lankábel végét. Tehát, hogy ott kijön a falból, és ki kell húzni az egészet, hogy mi a fasz, hogy ne, tehát, hogy érted? Ha már benne van a falba, és szakadás van, akkor hogy fogsz rájönni arra, hogy hol van a szakadás? Milyen mértékű? Mégis. Elméletileg, hogyha adatot tolsz rá a kábelre, akkor mennyi a vesztesége, amely az adatnak, hogy visszafut, meg ilyesmi, szóval erre van valami kábel vezetés, szerelgetési technológia, a kábelmérés, és ez a LAN technikára is igaz, és akkor körülbelül lehet sejteni, hogy mettől meddig tart a kábel. Ha ügyesen kiszámolod, és a mérőeszközöd is pontos, akkor így nagyjából meddig tart, és akkor ha szerencséd van, akkor feltételezheted, hogy egyenesen rakták le a landkábel a falba. A szopi akkor kezdődik, amikor a vicces kedvű spirált rajzol, vagy valami egyéb ötlete van, színusz hullámban rakta föl a falba a landkábel, szakadás van, és nem egyértelműen logikus, hogy az a távolság, amit kimértél, az pont ott van, és az ahhoz tartozik, ahol. Hát nem mennyire így van ez? Tök poén. Na és akkor a következő probléma. Az adatbázis kezelésben ugyanez. A számítógépünknek egy szektorhibája van. Vagyis az adataink egy része megvan, a másik része pedig fordítsában van. Eldobták, kiesett, összetört. Csak egyszerűen nem érjük el, mert valami rohadás szemét geci, ahogy szokta. A BIOS-ban beállított valamit, ami miatt particionálásra történt a lemez. És ezért a particionálás miatt nem érjük el, mert új partícióban az adat. És akkor ez a particionálás még csak egy elvi particionálás, mert gyakorlatilag, ha nem történt rá adatfelírás, akkor lehetséges, hogy az adataink megvannak. Csak logikai határvonala van. És sajnos az a gebasz, szopi, hogy ezt a BIOS-ból, mert a BIOS-on keresztül történik a particionálás. Félő, hogy be lehet állítani. És ez kurvára idegesítő. És akkor valaki szétbassza a Winchesteremet. Van egy halombinyóm, és azt mondja, vigyem el az akárhova, és 30 000 forintért megjavítják nekem. A számítógéphez tartozik a BIOS, de én nem gondolom, hogy a Winchesternek nincsen saját, mert hogy tudom, hogy van, tehát a FAT táblával rendelkezik, vagy mi a lufasszal, van neki saját index táblája, amelyben a particionálási értelmezés feljegyzésre kerül. Ebben biztos vagyok, hogy az operációs rendszer ezt megcsinálja a FAT táblában. És akkor elviszem 30 000 forintért, és nem biztos, hogy lesz, vagy találok ott olyan értelmet, aki megnézi, hogy
ez a lehetőség előfordulhat-e, hanem elkezdi elektronikával basztatni a cuccot. A másik probléma pedig az, hogy esetleg a Winchester még kotyog is, azt hogy csinálja. Rossz a kiegyensúlyozása a fejnek, de ezt programozással a fej kiegyensúlyozását meg lehetne csinálni. Na és akkor azt mondják, hogy selejt a cucc, pedig csak egy halom szemétkedés vesz körül, és érte a szemétgeci ahhoz, hogy tönkre bassza. Na ne, hogy nem csinálja meg, de vegyek egy új Winchestert, és az adataimat meg dobja ki a picsába, tudod. Ha egyáltalán 30 000 forintért valaki ezeket a kiegészítéseket tudja, vagy nem, hogy valamilyen módon kimenekíti az adataimat a Winchesterrel. Közben szórjuk az igét a picsába, tehát hogy mindenki, aki ránéz a Winchesterre, és egy kicsit is szimpatikus neki az adatkészlet, már is tükröz belőle egy kis adatkészletet, és már nem privátnak minősül, mennyire kell nekem a Winchesterem szélén üldögélni, hogy az adataim az enyémek maradjanak, és ne pedig mindenkié. Azért az úgy cool, nem? Hát úgy szabad. Na mindegy. És akkor több változásra is meg. Esetén. Mert még olyan poén is lehet egyébként, elbaszolódó normál is, hogy a FAT táblának az index táblájában, mert tetűnek neveli magát a FAT vírus író. Az egész index táblasort egy index kockával följebb bírja. Ettől nem találkoznak az adatbázis készletek, és megszűnt az adat. De nem szűnt meg, csak nem tudod, hol folytatódik az az indextábla információ, mert hogy a kis vírus fogta és így átírta. Egyszerűen megteheti akár sajnos, hogy a többnek minősített FAT táblában az adatokat egy lépéssel hátrébb tolja. Mert mibe telik az? Na és akkor nem találom az adataimat. Köszi! De rajta van a rohadtul, basz meg a bűnyó. Tudom, hogy rajta van. És ez is egy speciális szakmásnak minősül. Egyértelműen külső meghajtásról valaki segített benne. Nem bizonyítható, de nagyon tudom, hogy vannak itt hozzáértő, mániás faszparasztok. De jó, hogy értesz hozzá, hogy törné le valaki a lábadat tőle. Mindegy. Nekem ne legyen érted. Hát ezek itt a helyi téma tovább folytatódik a szélső értékértelmezésben, de csak már több változós a fúrja. Ha kibasztál, a fúzi logika alapján azt mondanám, hogy A, B és C változókat tudnék figyelembe venni, de összességében nem tudom, tippelni tudnék, de nem biztos, hogy igazam van. De megközelítőleg tudom, meg tudom határozni, megközelítőleg, hogy kikre gyűlölködjek, amikor arra gondolok, hogy el van baszva a Winchesterem, és szerintem kutya baj. Na, de én vagyok az a probléma velem, hogy lányai tudok. Ja, így ez. És csak azért, mert kirekesztő vagyok ki ezek alapján, azt gondolom, hogy ezek a tetvek, akik kibasznak velem, ez mind fiúk. És egyébként így van ez. És egyébként így van ez. Nem mondhatom azt, hogy is, meg nem tudom, mert sajnos ez egy egyértelműen szükséges, de nem elégséges feltételi ismeretén az ismereteimnek egy állapota, amelyben én azt itt értem, hogy a sok feltétel mellett mi minden előfordulhat, de speciál az is előfordul, hogy az értelmezhető, hogy a racionális számok halmazán, a racionális számok négyzetértelmezési halmazán, mit jelent mindegy, hogy ezek fiúk. Tehát ugye ezek fiúk, a fiúk.
A fiúk, itten a fiúk, ezek fiúk. Téralkotó nem lélekezett. Hát nem rá? Úgyhogy mire használható ezek az előszarok? Igen. Megpróbálom megoldani a problémáimat. Matematikának hívják, de ez csak egy része. Tele vagyunk gondol. Wow. Na és akkor befejeztük a előző kanyart, és folytatjuk a következő kanyart. Jelenleg még csak 7 videója van a csávónak a témában, és így remélem, hogy nem félúton megállunk, hanem folytatjuk tovább. És ez a srác, ez így hasonlít ahhoz a sráchoz, akivel ott befejeztük a mesét. Remélhetően akkor ez a másik srác, aki akkor a másik, akit ott a 3-ból a második, és akkor szurkolok még egy darabig neki. Szóval így akkor az epilógot így lőttük, vagy micsoda. Lehet, hogy nem epilóg. Mert a srác egyébként azt mondta, hogy próbál van. És így ez csak annak ez a szakasz, melyik irányból nézzük a szakaszt. Létezik egy szakasz a vonalzó, a térdimenziós értelme értéktartományban, és ebben az értéktartományban azt mondjuk, hogy A és B. A szakasz egyik vége és a szakasz másik vége. Hogy most melyik irányból tekintjük akkor melyik a prológ és hol kezdődik az epilóg, érted? Honnan futsz éppen merről, melyik irányba futsz a térdimenziós területen, és futsz és találkozol a B állapottal, amit úgy hívnak, hogy prológ. És futsz tovább, és akkor találkozol az A állapottal, azt meg úgy hívják, hogy epilóg. És nem logikus. Mindegy. Az A az nem mindegy. Jó, mindegy, nem érdekes. Ez olyan, mint amikor a Zeusnak a neve ilyen Shadowy Nation kritika, vagy Shadowy Nation mese szinten. Miért Zeusnak hívják? Mert kitalálták a római ABC-t. Egyébként nem. Tehát nem a római ABC-t találták ki, hanem kitalálták az arab ABC-t, ami valószínűtlen, de szörnyen igaz. És ez alapján kitalálták, hogy törzskönyvezni fogják magukat, hogy mégis tud lehessen már, hogy ki kicsoda. És Zeus olyan ősi hős néven, címen fogta, és azt mondta, jó, akkor Z. Akkor az első az Z. Neki az Z volt az első, mindenki másnak az A betű volt az első, és ez a helyi hős Zeusszal befutott, nagy karriert futott, és azt mondták rá, hogy ő Isten, és biztos így is van. És A betűvel is Afrodité, meg ilyes, és ilyenek is ott mászkáltak. És ezek nem történt törzskönyvezési hiba, mert előfordul, tök mindegy, hogy honnan kezded, csak legyél következetes. De és akkor képzeld, hogy az Uchiha U-val írja a Zeushoz képest melyik irányból, hol tartja, honnan kezdte a szakaszt. Érted? Na jó, mindegy. Biztos jobbról, de melyik jobbról? Az A és B szakasz értelmezésben, akkor a A és a Z szakasz, a kettő az a széle, de hát igen, de Zeus simán, ugye simán, ki tudja mikor, ez nagyjából misztika, meg némileg vázlatrajz, a Zeus esetében simán ott volt az A mellett, mert ő jobbról kezdte az ABC-t. Na most akkor ezek után az Uchiha részket kérdés, hogy A betű, ABCD-sről U betű, vagy pedig Z felől U betű, mert ezek után nem lehet meghatározni igazán, hogy mikor történhetett, tehát hogy ez egy történelmi meghatározás lehetett volna, otthon ez a nagy kitalálás ez volt. Mégis ő kicsoda mettől meddig, és Zeus szerint a Z a legszebb betű, és azzal kezdődik a sor. És akkor Uchiha, az pedig lehetséges, hogy úgy, mert japán egyébként, hogy kínai, nem is,
jobbról kezdik, mint Zeus, jobbról kezdik, és akkor a hanyadik mission hős, az U betűs Uchiha, előtte milyen betűkészlet lehetséges, ha előfordulhat, hogy a keletiek ugyanezt a baromságot csinálták, mint a görögök, hogy lehetőleg lehessen már tudni, hogy ki kicsoda. A nagy varázsló törzskönyvezésében akkor némileg sejtsük már, hogy ki kicsoda. És akkor Z előtt kihagytak-e betűket, vagy nem? Mert akkor melyik ABC szerint csinálják a továbbjövni, az arab ABC, azt mondjuk, hogy úgy kezd, úgy van, de közben például a magyarok is beletúroztak egy halom egyéb betűt is, a VZZ is van ilyen, meg micsoda. Ki tudja, hogy a japánoknál hogy a francban van az ABC. ABC-ben tudnak-e gondolkodni, vagy pedig nem, az teljesen más. Mert ugye a betűkészletüket kétszer dolgozták át, szótagábrázolás is volt, aztán betűkészlet ábrázolás is van, milyen érdekes, hogy elfelejtettem sorolni. Ja. Most tűnt fel, mert annyira melegen van egyébként, most tűnt csak fel, hogy kimostom az alsó nadrágomat, és így nincs rajtam, van mi a fene? Hát, hogy nincs rajtam? No, majd mindjárt megnézem, lehet, hogy megszállnak. És csak most tűnt fel, hogy néha szokott olyan érdekes élményem lenni, hogy van rajtam a fölsőm, és úgy érzem, hogy a hátam területén nincs rajtam a fölsőm. Na és ez a furcsa érzés megtapasztalások vagyunk most a nadrág területen, de erre természeti logika alapján is egyszerűen tudtam magyarázni, egyszerűen nem húztam föl, bocsi. De van, amikor természetfeletti élményem van, hogy egyszerűen csak úgy érzem, hogy a hátamon a ruha így megszűnik létezni, és mint hogyha mi a fasz van? Érted? Én nem értem. Szóval valami valami történik ott a hátamon, de nem tudok hátra, ez még nem is ér. Szóval szabadság érzés alakul ki a hátamon, és nem szólít tovább a ruha, de rajtam van. Szóval érted, hogy nem szorít, az túlzás, csak hanem, hogy nincsen tapasztalási érzetem a hátamon a ruhával kapcsolatosan. Hogy ez hogy a faszban van. Mint hogy más tapasztalata már ilyen természetesen érzék. Ikesek szerint ott a Shadow Nation időnként bepletykál, és nem mindig szeretem, hogy bepletykálnak, mert a bővületes hülyeséget tudnak sokszor mondani, de aki nem bepletykál, tehát hogy nem besutyorog, hanem mert azok a baj van, hanem értelmesen itt a képesek vagyunk együtt beszélgetni. Ez így van. Mindenki beleteszi a saját gondolatát. És én kimondom, mert hogy annyira majdnem ugyanaz, hogy egyszerűen csak hajlandó vagyok vele úgy beszélgetni, hogy én beszélgetek. Tehát olyan, mint hogyha magamban beszélnék, de még akár akkor a hallható is, hogy nem teljesen én vagyok az, de majdnem, de voltam, mit tudom én valami. És akkor besutyorognak időnként, és azt sutyorognak a múltkor, hogy ilyenkor nekem szárnyam. Hát mondom, biztos. Van itt egy ilyen ventilátor helyzet, amikor egy kicsit látok és hajlandó vagyok úgy érzékelni a világot, ahogyan a varázsló nemzedékek és a akkor én tudom, hogy ez a ventilátor időnként vidőr, aki szelet fúj a helyet, vagy tehát hogy be van szopatva a vidőrnek. Tehát hogy vidőr és be van szopatva a ventilátor. Lehet, hogy jön a szemétkedvér, én nem így kíváncsi, tehát akkor ventilátor. Energiát akar szórni, nekünk a levegőből nincs elég, hogy fújja.
De nem vagyok minden tekintetben ennyire nyitott és mindig. És így nagyjából így datáltuk a pipa, hogy ez itt egy helyzet. És na, és akkor azt mondják, hogy szárnyalom. Amikor én itten átfejlődtem, mert muszáj volt, történelmi helyzet eseményem volt, hogy muszáj esete forgott fent, nem volt más választás, átfejlődtünk vámpírnak. De csak azért, mert a vámpírok a menők, tudod, és a jó csávok. Hát ha ezen múlik, hogy ne zabáljon föl a környék, akkor vámpírok leszünk el. Továbbiakban is gyümölcsli a fogyasztás téma, és időnként tejet hiszünk, kinek étkező asztal, tehát ki mit szeret enni. És ettől függetlenül a vámpír szokások szerint elharapom a torkát a teljes doboznak, és tehát olyan veszélyes vagyok a teljes doboznak. És ettől nagyon boldog mindenki, hogy látod, milyen szépen elharaptad, hogy igen, jaj, jól van, családtag ez, így van ez, így van ez. Hát így van ez. Ezt hogy minek látja a tejet, érted, hogy neki a érzékelési tartományában neki milyen színű fehér, értem. Lehetséges, hogy azért túlvilágosítva, mert vörösnek vagyok fejlő, tehát hogy valaki lehet, hogy ezt a fehér szint vörösnek látja. És itt nem is fehérnek kellene látszódnom, hanem én vagyok a kis ördög és vörös a pofám. Tehát hogy lehetséges, hogy a fehér szín azt jelenti, hogy vörös. Mert speciál tudom, hogy a Csaba gecinek időnként színtartomány hibás a tekintete, és neki van ilyen gondja. Hát nem izgis. De poénos ez. És és egyébként egy korábbi életemben, mert itt ne akad néhány tudat, volt olyan, hogy én ördögnek születtem. És tehát tényleg ez azt jelenti, hogy a mélységi magmás területen sikerült megszületni, tehát nem pont benne, hanem hogy a terület szélén, mint, tehát ugye ilyen területen. Mert így katasztrófaövezet volt a felszín, és le kellett költözni egy kis mellé. És a apukámnak látszó általános töménygörény, én nem tudom, az kötelező. A vörös ördögek varázsló típusához tartozott, és ki volt akadva, amikor én úgy döntöttem, hogy szerintem a szép szín a fekete. Mert hogy az egy árnyékos hely volt, és úgy gondoltam, hogy az egy tuti cucc, jól el fog bújni, vagy nem fog verekedni. De verekedős volt a fickó. És úgy döntöttem, hogy velem nem fogsz verekedni. Na, és fekete szint növesztettem. Na, jött is a áldás a továbbiakban. Mindig ugyanaz a szar. Nincs köze neki ehhez a gyerekhez. Mert ez nem vörös, hanem fekete. Hihetetlen. És ugyanolyan repülőképes létvala voltam, mint darabig, aztán megváltozott be. Igen. Mert rám borult a hely, és meglehetősen megdemulálódott a környezeti állapotom. A repképtelenség fönnmaradt. És a vörösségem úgy alakult ki, hogy
büdös ifjúság. De hát mikor már tényleg. Tök jó. Szóval akkor én most vörös színű vagyok elvileg szerintem. Akkor ezt most értem. Irány. Azt hittem, hogy azért vagyok ilyen szép fehér, mert ilyen vámpírfehér vagyok szóval. Ezek szerint akkor lehet, hogy vörös vagyok. Vámpírvörös vagyok, kis ördögvörös vagyok és nem vámpírfehér. Bocsánat. De egyébként igaz lenne rám a vámpírfehérség is, mert nem megyek ki a napra, mert még nem süt, mert hogy tél van. De ez nem teljesen igaz, mert hogy sütne az, de tényleg nem megyek ki sehova, mert hova faszba menjek, meg főleg a minek? Minek? Őszintén, minek? Azt mondja, hogy utána látszó. Én ajánlok nekem a lelküljárást, amiről egy iskola, amiről nem derült ki, hogy pontosan melyik kerületben van, de csak jó lehet. Úgy emlékszem, hogy nem derült ki, hogy melyik kerületben. És ez már jelent a legtávolabbi pontot is, lehetőleg a legtávolabbit, mert utazok sokat, költsek rengeteg pénzt, szolgáltasson ki magát egy halom tetőrohadásnak városban, aki folyton rám akar támadni, piszkálni akar, zaklatni, ne legyek boldog, hagyjam el a kulcsomat, lopja el a pénzemet, tettünk el az utcára. Érted? Nagyon megéri a városban közlekedni, és ezt mind azért, hogy elmondhassam, hogy a városban közlekedek, és munkahelyemet látszó helyen közlekedek, ahol körül ugyanez, csak csoportban vannak szedve, és még hatalmaskodási szükséglete is van, mert igazgatónak hiszi magát, látszódik, befizették, vagy pedig tényleg odavaló, és megdolgozott érte, vagy igazgató helyettes, vagy pedig munkaközösségvezető töménytetű, vagy csak az általános, csak az összes többi. És akkor még ott vannak a gyerekek is. Hát én nem is tudom igazán. De ott legalább valami forgalmi rend, fix forgalmi rend van, és éves fix szokásrendszer, ami egy városban sokáig kell nézni a város, mire rájössz, hogy mi a fix forgalmi rendszer és szokásrendszer, ami alapján akkor mászkálsz, amikor lehetőleg a legkevesebb az atrocitási valószínűség. És ez csak azért, mert te vagy az is nő. És készes vagy A4. A5-ös vagy azt. Sima A5-ös típusú papír kötem volt. A nagy könyv az eredeti, varázsló, sámán információs kisjáték. Az összes többi nagykönyv a baromság széle, és az helyzet, hogy a középkorban megtalálták a könyvnyomtatás technológiáját, meg fel is fedezték, meg ki is fejlesztették, szóval ez egy vegyes téma, és alkottak egy halomkönyvet, és rajzolgattak is, és ha már papírt csinálnak, akkor az lehetőleg akkora legyen, mint egy ágynövű, és ezt ottan felvagdosták, és ahogyan szimpatikus volt, és mekkora legyen a papír, és mekkora a micsoda, könyvet csináltak, és hát volt kibaszott nagy, már eleve kurva nagy könyvet csináltak, mert hogy tartsuk már egy helyen az információt, érted? De átmentek kódex másolni a szomszédvárosba, ott is ekkora volt, és egy az egyben hasonlítson már, mert sokkal egyszerűbb ellenőrizni, hogy elbasztad-e, ha ugyanazon a sorban, ott is ugyanabban a sorban, ott tartasz-e. De csak ezért. Egyébként össze-vissza is lehetne másolni, csak nem valószínű, hogy a papnak lesz türelme ahhoz, hogy megtippelje, hogy hol van elbaszva az írás, így viszont esélyesebben megtalálja hideg.
Tehát szép nagy kódexek, meg rajzolni tanult a pap, és akkor ott van betűkészlet, meg linea, meg minden. Ott van a nyomtatás technológia és a rajztechnológia, vagy összeforrása, hogy elkezdődött fejlődni. És akkor azok is tudtak nagy könyv méretűben nagynak minősülni, mint a nagy könyv, ami azokat a bölcs ősi tudásnak minősülő, meg amit a sámánok ott egymás közt írogattak. Netán valaki tolba írta ottan a kispapnak, meg netán az, hogy azok ott önállóan is tudtak értelmesek lenni, mert hogy termesztők voltak, bor, sör, meg ilyesmi, és egyébként egyéb étkezési felszerelések, és ezeknek a tavasz, nyár, ősz 4 évszak kiskártyáját így összeírogatták, hogy a tapasztalat szerint mikor érdemes vetni, meg hogyan, és ezeket az adatokat tárolták, másolták egymás között. Ez ugye a tudás az úgy kialakul, mert hogy dolgozik el a nép. És akkor másolásra kerül, mert azok is dolgozni akarnak, csak. És akkor a nagykönyv. És ez témakörileg bármiről szólhat a nagykönyv, mert a kódex készítésekkel a nagyméretűség a csak, mert miért nem? Ki tudja, mitől függött, hogy A5-ös volt, A4-es, A3-as, A2-es, vagy bármi, szóval előfordulhat-e, és én nem tudom, de hogy mikor a könyvnyomtatásban ez a papír méret készlet kialakult, mi alapján állították ki, hogy az A0-ás az akkora, amekkora, és ehhez képest azt elfelezed, és azt is elfelezed, azt is elfelezed, és azt is elfelezed, akkor kialakulnak ezek a papír készletállományok, amely ma is univerzálisan, majdnem univerzálisan A4-es, A3-as, A2-es, A vicces az, hogy ki tudja, ki volt az, mi alapján határozták meg, hogy melyik papír a legtökéletesebb a tökéletességi skálán, hogy meghatározták. Talán, tehát ugye ilyenkor a jó ég tudja, hogy mi alapján, mennyi volt a heti termés, vagy mitől függött ez, mennyi a föld, mekkora a föld átmérője, vagy milyen távolságra lehet tőlünk a esthajnal csillag. Szóval csak ilyen misztikus, a jó ég tudja mi alapján meghatároztak egy fix méretarányt, és ez alapján a lefeleződés technikájával tovább számogatjuk akkor a melyik oldalhoz szélességgel mi van. A vicces az, hogy a A4, A3, A2 rendszerben a matematikában ismert aranymetszés technológiáját használják, ami egyenlőséggel a Fibonacci-nak a tételével. És ez tök vicces. Úgyhogy mi minősül nagykönyvnek, miért, mihez képest, és a papírrendszereknek miért pont honnan kezdődik a mekkora méretaránya, miért. De egyébként, ha megtartunk, akkor a másik kérdés, hogy ez alapján, ha feltételezhetjük, hogy az aranymetszés az, ami vezette a kezünket, amikor a papírkészítés kialakult, mint méretarányosság, mert akkor ott rajzolunk, meg margó, meg mindent, hogy a kultúra otthon megfogod, ne legyen koszos már, otthon összedörzsölet, tehát ugye otthon fejlődik a könyvkészítés szépen apránként, hogy mi alapján van, hogy elkezdtük és hogyha a Fibonacci az alap, akkor melyik irányból kezdtük ezt a speciális függvényt rajzolni a papír
tépésekor vagy átrajzolásával, mint szabás mintarajzolással, hogy hol kezdjük a minimum értéknél, hol kezdtük, vagy a maximum, melyik volt a maximum értéknek minősített érték, amikor a Fibonacci sorozat, mint olyan aranymetszésként megjelenik a papírgyártásban a oldalpároknál. És én speciál azt gondolnám, hogy minimumból kezdtük, mert hogy az olcsó, és egy meg egy az kettő, egy meg kettő az három, és ebből a logikából fakadva egyszer csak kinőtte magát a A0-ás valamilyen méretre. Hogy aztán van olyan valószínűségi változó, amely azt mondja, hogy ez, ha tovább fokozzuk, hogy az A0-ásnál is szeretnénk nagyobbat csinálni, mint miért is ne, nem tudom, hogy hívják X, ez már nyomdatermék technológia, akármicsoda, ívnek hívják, azt hiszem, hogy egy ív az hány A0-ás, azt tudja, de hogy egy ív mekkora, hogy ennek már lehet-e csillagászati vonatkozása, simán. Na és akkor egy ív miért pont akkora? Mert tehát ugye ezek itt az alapkérdések nem érdekes, de mondjuk az egy ív az miért akkora, amekkora? Az honnan jön és miért? Amikor A0-ásokat méregetünk az egy ívre, akkor van-e többlet anyag, ami leesik? Nem tudom. Valaki azt sejteti, hogy van. És ez egyébként nem logikus, nem? De mondjuk, hogyha a könyvészet technológiáját nézzük, akkor abban annyiban logikus, hogy kötni kell a könyvet, és túlmargózni kell a lényeges részeket, mert hogy össze akarod kötni, hogy ne vesszen el, meg a technológia fejlődésből fakadóan meg akarod fogni, és sorszámot akarsz rátenni az oldal szélére, hogy mégis tudjad, hogy hanyadik oldalát tartasz, amikor becsukat. Ami külön válik a szövegrésztől, különben nem tudod, hogy mit néztél. Tehát itt tenne a technológiai értés. És így az ív kialakulása mégis érdekes, hogy miért pont akkora az ív? Mert úgy tudták kényelmesen nyomtatni az ívra a információt. És így az egy ív és abból készült laphegyek egymásra pakolásával kialakulhat az az értés, hogy nagy könyv, mert tényleg kurvára nagy. Hogy mondjuk lepedő mértékben, hogy hány lepedő van egymásra pakolásva, és az lepedő értelmezésben nagy könyvnek tud minősülni. Egyébként a könyveket a keletiek tekergetik, a nyugatiak kötik. Ez mennyire poén. Na mindegy. Akkor folytassuk a mit. Continuing on with the Uchiha Clan playthrough. Just for a few people that's probably going to ask, no, this isn't on the Skyrim Special Edition. This is still the regular vanilla Skyrim. As I mentioned before, the Special Edition cannot, as of yet, run the Naruto and the Uchiha Clan mod because SKSE is not involved in it yet. If you have more questions about that, I'll link the video explaining why exactly I can't run the mod on that, or why you can't have the mod as of yet on the Special Edition. But regardless, that's not what we're here for. We are continuing this playthrough to kind of tie up a few loose ends.
such as the College of Winterhold. For these set of videos, I'm going to be going through that storyline. Why is there an invisible wall there? And I'm just going to kind of catch up on some of the side quests that I missed out on, and some of the stuff that I think that I wanted to go through, but just for the sake of time back then, I didn't do it and was more focused on the main storyline. So, for now, we're going to be doing the College of Winterhold. After that, I'm not entirely sure. But I hope you guys enjoy the next set of series of these videos. I plan on uploading these every Monday, just to kind of gauge the viewer base and see if Monday's a good day to upload them. And that'll give me time during the week to put up the episode, to edit it, and then to have it up hopefully by Monday. So that's the goal here. Anyway, to continue on, we are doing the College of Winterhold storyline. This is at the very beginning. I did not start it during the main playthrough, so it's a fresh start for the quest. I really don't need to talk to you, lady. I see it. Also, I will do my best this time to kind of edit out the unimportant parts of it, such as fast traveling or just long periods of downtime. Looking back at some of the earlier videos, I know that's kind of a big drawback from the videos, that there was pretty long in parts where they didn't have to be. Hopefully, even though these parts will still be like close to hour intervals, a lot of it will be stuff that's happening, not a lot of walking around and stuff not happening. Also, for the majority of this playthrough, unless it's part of the quest, I'm going to try and do it solo. I feel as though, as powerful as I am now with these spells that I use, I feel as though I'm more than capable of fighting by myself, unless the story recommends me to fight with someone else. So, the first part of these quests is, it's going to be pretty basic. We're going to be learning how to use a ward and essentially teach me how to use magic correctly. It's a great quest line, and it is really dark. I think what I'm going to do is, I'm not going to use the EMB just for the sake of, it's an older EMB and I haven't had time to switch it out yet. I have not been listening at all to what you guys were talking about, but I believe, if I remember correctly, they was arguing whether or not they should learn something more practical or they should learn safety, and I'm more for practical. I believe I have one. Alright. I mean, honestly, AZJKL, less a word. I've never used wards before. I just find it easier just to dodge spells. You have to keep your ward up, or else this won't work. I don't want to hurt you. Okay. Over there, please, just opposite me. Wouldn't want anyone else in the way. Now, cast the ward spell and keep it up. Hold still. Excellent work. Well, I think this is an excellent start. I'd like you all to continue practicing with wards, please. I think perhaps we're ready to begin exploring some of the various... Ezt más néven úgy hívják, hogy bemész egy iskolába, máshogy nézel ki, mint a többiek, csak már, és beakadsz a nagy okos tanárbácsinak, hogy na lássuk, kivéded-e a mit tudom, micsoda spellt, jaj, nagyon ügyes. Okay, so now we're beginning the next part of the quest is, we'll be traveling over to the mines of Sarthal. Like I said before, I'm going to just edit out me walking there
És So látod, that way you milyen don't have to ügyes see vagyok, me walk megtanítalak quite a distance. I think védekezni. Ennyi a francba. it's quite a mile away. Köszi, hát annyira Just kedves vagy, hogy outside ezt to máshogy kéne csinálni. southwest Ja, of szóval te Winterhold. tudsz So ilyet, it shouldn't tudsz take too long to védekezni? get there, but Na regardless, hát, te I'll ügyes skip vagy. over the whole Akkor legyél part te so a you don't have to see me protováltozat, aki stumble megtanítja and a walk over többieknek, hogy látod, amikor így csinálod, akkor milyen ügyesen tudsz magadra vigyázni. Hát ez fantasztikus, de majd tanítanak téged ezek a csávok, érted? Lemegy a bányába, feljön a It's given szél. NPCs the I think it's called the De ő Apache megtanít. hairs. És már nem magányosan tanít, hanem már szerzett maga mellé még egy-két csávót, mert ezek ilyen barátságosak, és itt tanítanak Although I téged. do have a whole bunch of shit I need to sell. I'm gonna do that off screen as well. Tök cukor. But anyway, let's continue on. All is good. All right. You stay close to me while they're inside. Keep it safe. És alapvetően bármilyen munkahelyen ez a probléma. Honetány, kedves vagyok, és smart. I always like whenever I play Skyrim. I always really did the College of Winterhold quest first. Jaj. Aki további challenge-ekre tesz, és lássuk el, egymagad le tudsz-e kaszálni 6 fickót, aki rád támad. Jaj, de jó ügyes vagy! Because I Megyünk felt it akkor was a like one of negyedik the better leckére. side missions within Skyrim. Really good dialogue, really good quest, good overall arching story. Szóval, ugyanez munkahelyen. Velem ez már egy pár szeret volt. So I definitely want to make sure I at least did it at some point in the Az playthrough. első okos But mondott neki, hogy I ész- felt ész- during the time of the többet playthrough szemben it was just bárki kind of some. Netán javaslatot teszek, mert valami kurvára szar, és nem tetszik, mert munkám Need to van go vele, és past nekem because fontos lenne. I don't know. I think just Eddig over the mindenki pressure hülye of volt time. nálam sokkal, I'm just gonna take all that. vagy mi. És megjegyzést teszek, hogy That ezt I így decided to szerintem skip nem én over it. szeretném, változtatnák ezen. But this should be fun. I'm gonna enjoy this. És And a I think it's gonna be féltékenység interesting to see kialakul már how az I elején. stack up against some of the És other stuff in this véletlenül playthrough, or at least Ha- of the quest line. I think I'm gonna do fairly well. I think I'll be hogy okay. én biztosan el akarom venni az ő munkahelyét. Látom téged a bőfának. Köszi, hogy ezt elmondtam. Elmegyek munkahelyet All right. So I don't have any other questions. What do you want to have me do? be. Találkozó mission. Sok idióta körülöttem, majd ők eldöntik, hogy én jó vagyok-e. De legalábbis leépítik az önbizalmat, Okay. hogy aztán én is értse, én is azt Sounds pretty gondoljam, easy. hogy ők majd Should be eldöntik, hogy én somewhere jó deeper vagyok-e. within the cave. Végül is az ő szavuktól függ. Egyáltalán. So prior to me doing this playthrough, there has been an update to the Uchiha clan mod. It is update 1.19. I will be making a separate És a video for that, but you'll azon probably see kezdek me use a kívülni, couple of new spells or new jutsus hogy that wasn't in mondjam föl az the önéletrajzomat. mod beforehand. So if you see something new, Nem az olyan. don't be too alarmed. Mindenki ott legyen. Ha fölkerülsz. Memória készlet gyakorlat, mi? No, I can't. Okay. Nem tök minden. Miért kell? Let's get myself stuck. Olvastad, I igen. feel like I got myself Tök stuck. jó. A témához te nem Ah, tudsz crap. hozzászólni, Okay, hogy alright, kérdéseket we're good. tegyél fel nekem? Hát, hogy ő nem készül fel rá, hogy Alright. ő Sorry, I got distracted by felvételt my side talk akar banter. But valaki. yeah, there's gonna be a couple of new jutsus and stuff that Ez that tök you're jó going to lenne see benne. that wasn't in previous videos or anything like that. So Nem mondom, I'll be making a hibás separate voltam. video for that to Késtem. kind of go over Ezt some of the bigger elhoztam changes and a- some of the updates to the mod itself. Az utat, szokás szerint. Megnéztem az utat, hogy hova kell menni, és ő simán, mégis simán a másik irányba választottam. És aztán még egy sütött a nap, nyári nap, tavasz, és rákacsintottam egy szívdöglesztő pasatikusú ajtóbokton a megállt a területen, és ilyet arra ritkán találkozom el az ilyen, jaj, de könnyű, de jó ég. Okay, so there's 4 artifacts. I believe És körbe it's a nyalogattam majd ring Hm. and majd, yeah, hogy enchanted nem ring. milyen úszódresszes, What type of vizes, amulet is that? I'm gonna grab that amulet nekilögdösögés because I és think that táncot is what lejtettem really az progresses autó through the körül. story. Annyira be voltam állva, hogy de kurva jön az autó.
És ezzel biztosan eltöltöttem legalább 10 I percet. don't even think these rings actually Igen, give you more. beolvattam, hogy de Yeah, I kurva think jó they're az just alkotta, jó ég. rings to give to him, if I remember correctly. És akkor így rájött, hogy... És egyébként rossz irányba is Nice. haladok, tehát talán ha megfordulnék, az sikeres I lenne. believe I'm also playing on the hardest difficulty setting. Let me check and see. Expert, Master, És Legendary. elkéslem. We're gonna try Legendary Perspektíva értelmezésben simply nekem mi because volt a I fontos? think I'm pretty well off Ö, in terms of power. Lehetséges üteni is ott állt az autó. Nem tudom. De meglátni és meg szeretné egy pillanat. I picked up stuff and it happened. Na és akkor késtem. Az utolsó pillanatban beestem. Emiatt. Use it. Alright, so Más volt a fontossági now we have to sorrend. actually equip the ambulance. És le lettem baszva. Föl kellett mászni 4 lépcsősort, érted, fulladja ki, meg ilyesmi. De még képes volt várakoztatni, tehát így nagyon sürgős, de azért üljek le és várakozzam egy kicsit. Alright, so I'm gonna try Ilyenek and a use a pszichológiai fire tesztek spell. külön. I remember Na és that's the akkor nagy spell. nehezen akarom, megbeszéljük és mondja föl a There you go. Jaj, nem. Sajnos a Kleibers Kuno intézmény fenntartó központnak a teljes munkatárskészlete jelent meg. Így el is ástam magam azonnal. Azóta is feleslegesen levelezek oda, egyértelműen le vagyok szarva. Oh, hi. You just came up out of nowhere. De nem volt megírva, hogy ez a nem is tudom, munkahely, ez ennyire szimbiózisban van a Kleibers Kunóval. No, okay, I do not know this. I remember Sasuke doesn't have the fireball jutsu. That's the path I'm on right now. He actually has a couple of new things. One of them being the Mert ő már láttuk Anton, ilyet, és ezek a én aztán a milyen. Katsushuki Jó, cloak. vannak I'm pronouncing that ilyenek. wrong. You'll see it in effect. I promise to use it some part És a in the next titkárnak mentem volna oda episodes pénzítenek, so you tehát can see what exactly mik what it voltak does. akkor. És azt a munkáját azért mentem volna, hogy titkárnő legyek, adatrögzítő. Milyen paramétereknek kellett volna megfelelnem, érted? És egyébként a vicces fiúsan mentem, mert ugye én egy ilyen típus vagyok. Nadrág, meg mit tudom, csak a kis kosztüm kimaradt az éterből. Ezt én tudom, hogy most már értem, hogy azt a titkárnőnek így magas sarkú, miniszoknya, kidülledő mellek, zsúzsozott száj, és eltéptem a harisnyámat, vennél nekem egy másikat. Tudok kávét is I am főzni no kell. mage. Na ne. Szerintem az adatőrződői állás nem terjed ki erre. Én tudom, hogy benne van a hiba. Na és akkor úgy mentem, ahogyan én vagyok, azt tudom. Mert hogy a továbbra is a munkahely, adatrögzítés, bennülök egy szobába, ez majdnem az IQ, mint a programozónak mennék. Miért öltözzek talpig díszegyenruhába, mikor a programozók általában bent ülnek egy 4 fal között, magára csukja az ajtót, légy szíves, ne pofázzál, köszi, és csinálom a munkával. Kurvára nem találkozik senkivel, csak a programozási feladattal, meg azzal, aki kiosztja neki a feladatot, Okay. esetleg még azzal, aki még vele dolgozik a feladaton. És az is legalább ilyen slendriánul, légy szíves, hagyjál, és csinálja a cuccát. Na, az adatrögzítőben az a különbség, hogy néha találkozik majdnem értelemmel. Tehát, ugye, találkozik valakivel, aki díszkosztümben jár, és az elvárja, hogy rajta kívül még más is ilyen gyönyörű legyen. De az adatrögzítő is ott ül 4 fal között, és ahhoz ért, hogy fölismeri az adatokat, és azt a rublikát, ahol be kell írni. Értem, majdnem szellemi fejlettség. Ehhez miért kéne kis kosztümben üldögélni?
You know, I feel as though these people should be a little bit more concerned when they say they see ghosts and um, ancient orders and stuff like that. I feel they should have a little bit more concern than just kind of like brushing it off. Most a vicc az, hogy van a környezetemben egy tucat olyan csávó, akinek fura módon lányos neve. Elmegy munkába, és fiúnak költözik. Neki miért? But that is one of the new jutsus, the Inton Kachu or Neki miért nézik ezt el? Usuki cloak. It's pretty much the flame control spell that Sasuke uses later on in the anime to pretty much put a cloak of fire around him of the black flames to kind of protect himself, and he can also Aztán mi a manipulate it in fasz köze different van ways. annak, hogy ő neki What most the van, hell vagy nincs? happened to you? Hogy milyen a neve? Okay, Until next time. I have no idea what just happened to you, buddy, but I'm sure you'll be fine. I'm sure it'll wear off at some point. But in Skyrim, it pretty much puts a black cloak around you that burns enemies as they get closer with the flames of Amaterasu. És meggyőződés még pont így. There we go. Maybe just put on a bunch of protective spells around him. I've never seen that before. Rajtuk keresztül fut az összes információ, és esélyen nincs, hogy munkát Also, another things that have been changed. The Sharingan Genjutsu is pretty much the Ráadásul micsoda alapanyag, hogy csak főiskolára életében. Bezzeg, aki egyetemet végzett? Hát még amennyi lopta a papírt, és ahányan másoltatták. Na bizony, még olyanok is vannak. Fúj, ez a főiskola. But the Sharingan Genjutsu is pretty much a replacement for the Tsukiyomi for both Madara and Sasuke's path. Az jó. It kind of makes sense because the Tsukiyomi was always something special to Itachi. It's not as the Genjutsu, or sorry, the Genjutsu is not as efficient as the Tsukiyomi, but it does briefly stop enemies from attacking you. And I think it also controls weaker allies. And to stay a while and examine this. You, however, should press on. Miért kell érdekelni ezt a viccot? Go on ahead. Sure, okay, we'll continue on by ourselves. Because that makes sense. Send a newly trained student into mines, Mi van or akkor not értem mines, meg, but hogy ruins mi that senki? have the potential to kill them. Tehát, That's good teaching. most komolyan. Yeah, Genjutsu is pretty much you slow down the target 15 seconds. It doesn't stop them anymore. That's what the Tsukiyomi does. They both Madara and Sasuke's Tsukiyomi have been changed to the Genjutsu, which it makes sense now, all things Ő considering. tartja számon Just azt. go ahead and do a hard save here. Mit akartak kinézni? Jó, én is egy kicsit jobban össze kéne húznom a hátizságot. Hát ez nagyon helyes a csinálj. Jaj. Majd. So a lot of these enemies are going to be low level simply because this is still part of the beginner stage of quest that you can do starting off. Ez komolyan? De tudod, hogy tenni. Yeah. So I don't expect to have too much trouble. És hol visszatem, hogy nem így. Értem. Well, that's a lich. That actually may be a problem. It's funny that I say that, and then, you know, we have liches.
Okay, alright, I take back what I just said. These guys are gonna be an issue because És így elnézést kérem tőletek, de most Because these are lords. elnézést kérek. És okay, elnézést alright. kérek. Jó. Annyira szép lapozom, és így gondoltam, hogy így megkusolom egyszerűen muszáj volt, érted, és így rajzolat is van rajta, hogy ide kell ütni egy kurva nagyot, és így kipróbáltam, hogy ez nekem is sikerülhet-e. Na jó, értem. Definitely gonna have to be careful. I did not think he was gonna be this tough, but I was clearly mistaken. I was not expecting there to be liches here. That's definitely something to be careful of because they are a lot tougher than regular enemies. They have stronger defenses. Their magic's really, really tough, and they can hit like a truck. So I kind of got to be careful dealing with those. I got to either separate them or use whatever powerful jutsus I can at the time. Not to mention that we are on legendary, so really got to try and. Annyi mentségem van, hogy I don't know. I feel like I need to be more careful, but I still feel like it's doable. Annyian kurva sokszor leverték az orromat, és felvertek, It's not bad. hogy szinte biztos, hogy te is, tehát úgy mondhatom, hogy törlesztettem valamihez képest, de azért őszintén tényleg sajnálom. It seems like my Sharingan didn't have the effect it usually does. Let's see. I know it's activated. Let's see. Let's try the És japán macin van. No, I have that still. Alright. See if we get some protection like Kifejezetten japán macka. Ránéztem a porn, és így tudtam, hogy el vagyok veszve. so it's not fixed use. 5000 forint volt. But yeah, ma the reason I took such a Drága long gyerek vagy, break jaj. from Skyrim and from continue on the playthrough because I could have done it a little bit sooner, És úgy volt, hogy nagyon but I ráraktam, felt hogy like nem after doing a Ez itt 80 van, part tudom, playthrough hogy of the rá lesz game, volna, hogy már is tudtam, hogy ez az én nagyon I just kind of wanted to take a break from it. Nem tudná értékelni az I felt like I've played a lot of the game, and I Sajnos, felt hogy like ez a macika, ez hozzá. I've kind of run the game through its course at that point in time. Definitely do miss it though, and with the special edition, I think I'm gonna kind of get back into a lot more heavy. But at the time, I just kind of felt really burnt out on the game, and I just kind of wanted to take a break and just kind of step back from it. Ow. Wait, are they opposite? Maybe they're opposite of each other. Maybe that's what I did wrong. So let's try that. So dolphin. This should be eagle. It's a good thing this poison never hurts no matter what difficulty you're on. Also should be Hát lehetséges, és nincs hozzá. okay, no, that's not it either. Alright, I'm missing something here. Oh, right, I'm okay. So I'm an idiot. There's more pillars back here. So it was winning. Okay. Alright. For whatever reason, no matter how many times I play this game, I always forget about these puzzles. And they're not hard, per se. They're just... I guess tedious is the word I'm looking for. They're more tedious than difficult. Because they're very simple puzzles. It's basically, either pull this lever here, step on this here, stuff like that. Let's get a hard save here, because I think quite a few enemies show up here. But yeah, that's mainly why I haven't really focused on streaming. I just kind of, or not streaming, but doing Skyrim mods and doing more of a playthrough. That's another thing. Én voltam a TikTok belső képviselője. Annak a csávoknak, aki
So that Chidori Nagashi is not doing any damage whatsoever. That's kind of a problem. It improves. Nor is that dragon. Okay. Seems like a lot of my spells are doing a lot less damage than they should be. So I'm definitely gonna have to rethink my strategies on what to do, because I feel as though I should be a little bit tougher than this. I need to charge my weapon. I also think I need to strengthen my weapon as well. Miért mint, hogy alapvetően a kiszúró és abból, hogy kiúrik valami, és rádugrik, és egészen várható, miért valamit tudnak a kiskúrú mondani. So it's also one of the new changes that has been made to Sasuke's kit for the Uchiha clan. Whenever you use the Rinnegan, you only get 4 Rinnegan spells now. It's the Basho Tene, the Chubaku Tensei, the Chakra Disruptive Blade, and I believe it is the Ward itself. So he has a little less with the Rinnegan, and it makes sense, even though he becomes efficient with it later on in the series. When you start getting to Boruto, when he first acquires it, he's not that efficient with it. You know, he's not Nagato, he's not Pain. He doesn't really have all those abilities. I mean, he'll learn it fairly quickly. That's a nice shield. I can actually sell for. He's not very efficient with it, and it makes sense in the end as to why he can't really use them back to back and stuff like that. A lot of wards here, more than I remember. Alright, more puzzles. So, eagle, dolphin. Remélem neked is van egy ilyen szarap felmondani. Eagle and dolphin. Legyen valami, ami védekezik ellen. God. Én azért javasolnám. If it's a pattern, snake, eagle, or snake card. God, I'm sorry I forget these because I just don't play this game enough. Oh shit, that's right, these change. God damn it. Oh, okay. Eddig nem ölnek valami Piss. Okay. Okay. Alright, so let's see. Alright. So that should be changed to that. This needs to be changed to eagle. Okay, alright. Okay, alright, I can do this. I can do this. So that changes that. I can just change this for a lot of stuff, I believe. Ah, see? Okay, see? I'm not a complete idiot. It just takes me a little bit longer to process it. It's definitely a trap. You have done nothing useful this entire time. But it's good to know that my Rinnegan's actually still activated. Okay, so the Sharingan works too. Alright, cool.
so those are both still effective. Még illetve. És aztán megpróbál megrakja még. De God, I rossz hate neki. NPCs in this game És tényleg. sometimes. Seems like a good time to save it. Na és azt szerettem benne. You know, have these Ilyen filmáson. have these guys never adventured far in this? Because I feel as though they Nincs have. mindenki, nincs úgy a mindenki van elszegeztettem. Na, körülbelül ez az a helyzet, ugye ránéztem a mackóra, Events. arcom, és így. And it's kind of upsetting that they haven't. Én még ilyen idióta mackot nem láttam. Ez sajnos hazavisszünk. Really ventured this far. And it kind of bothers me just a little bit that they've kind of took all this stuff for granted. There's also one more spell here. I'm trying to find it now. It is a new technique that allows you pretty much to trade places with the enemy. Here we go. Renengon. I'm gonna butcher this. Aminotijikara? Ez is énekelés. Pretty much at the cost of 60 magic, swaps you instantly with any target in direction of sight. Used on the corpse, you'll simply teleport to it. So, see if I can actually do it for this. Hát jelenleg ilyen nézek, mint a macska, és így mozognak a népek. Nem mondanám, hogy értem, hogy mit csinálunk, mert lementünk egy katakombába, és akkor ott verekszünk, és ez a fickó itt a nyakunkon liheg, és bajba sodor minket folyton. És nézni azt, Okay, he actually might be a igen, mutant. hogy egy sírt, és olyan értelmetlen. Most eddig egyiptomi tárgyai vannak, így nem feltétlenül egyiptomi területen, ezért a múmiák nem szoktak nagyon nagyra. Maybe he's immune to the spell, and that's why I can't use Ébredni it. füle Like he's a helyeken. special enemy. Yeah. There we go. He has a protective shield around him. És But tele as you can vannak see, így I can switch places with him, provided he doesn't have any protection cloaks or anything like that. So it's very useful if you need to reposition yourself, or if you want to. Egyébként azt javasolnám még így mellesleg, hogy a saját azt a végig kéne tolni. A területén. Kind of get out of the situation. He's resisting that fairly well. Let's see. Chidori should be a little bit stronger at the cost of a little bit more magic. És aztán az így.
unfortunately, that's one of the bad parts of being an Uchiha. You run out of chakra pretty quickly. All things considering. He's actually resisting shock damage fairly well. Maybe fire. Amikor így barátkozom fura népekkel fülhelyeken, akkor mindig szoktam hogy honnan barátkozom velük és hogy ők hol vannak. Would do more damage. Megijednék tőlük, és akkor nem de egyértelműen Nope, hogy he nagyon resisted that barátkozom. really well too. I'm still getting that issue with the two-handed thing. I forget some of the issues I had with this. There we go. Not too hard. Just kind of annoying. Akkor utána ijesztő formátum Forbidden legend. az utazás. Be bound here, murderer, betrayer, commended by your crimes against realm and lord, that your name and your deeds be forgotten forever, and the charm which you bear be sealed by our word. Okay, well, that's unfortunate for him. Hogy akkor én ott az útvonalatban nézek, Oh, okay. és találtam egy halom tök aranyos csávon. Vegyes lövésztől. Alright, so now we become Messenger Boy. So we will head back to the college and we will inform him to come back here. So I will see you back at the college. És így nyilván It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted. Please don't tell me that another one of the apprentices that you incinerated. I have enough to deal with right now. This guy is pretty interesting, the Archmage. És nem szoktam mérlegelni, és hogy kerültek a hétkös előnyésemre. Területre. Minden macigatán nincs észre. Immun is kezdek lenni a témáért. De általában értelmet sikerült szövegetni. És kigyavaslattam a gépnek. It will provide a more specific explanation. Thank you for bringing this to my attention. Tolkien normally looks after your little appointments. Since he's apparently occupied, then I will need to see his disappearance. És speciál miniakadályzák. Meglehetősen Telling myself, I think mert ha már egészségesen ki tudsz kelni a lábosból, meg mi, see if he's aware of anything that akkor matches yours. ne ijeszgessél az összeolvagát. Good work. The next time you find yourself exploring Nordic ruins, Szóval kicsit türelmesen, nem az, hogy Okay, so I believe we can actually call it here.
The next time we get started, we'll be investigating exactly what the orb is, doing a little research, and probably gathering more information while he goes and investigates the orb that we found. Again, I will be uploading that episode most likely next Monday. If the call for more episodes arises, I'll try and do my best to make 2 out of the week. But for now, I hope you guys enjoyed this part, and I will see you in the next video. Vagy valami folyadékot hozzájutott a folyadékhoz, és ezért szoktak kint hagyni ezeket a ébredőknek valami egyszer olyan, mint a tejbeblésben, valami egyszer. Nem túl bonyolult a megfogás meg a számos. Még egy kicsit balmány nézek, és akkor egyszer csak összeszedem gondoltam, és most a bloktunk, Okay, so even though it seems like it's late, better late than never. For those who are catching up from the last episode, we just started the Mage Guild quest, and we just came back from Sarthal, which we discovered some weird orb type thing. I forget actually what the name is, but we talked to the Archmage, and now we have to go down and get some more information, which is where we're going now. Oké. Fekete ruhás fickó volt ő. Nem, hanem. Yeah. So this man here, which is, I guess, the keeper of the archives, all these books and stuff, and Beosztották. Aha. Na és van, hogy Here. már az ilyen száraz he pretty much probably has some information for us. minősége legyen is sok, ezért a narancslé tökéletesen megvan. Yeah. Hundreds of years have gone into assembling this collection. It's going to stay pristine, understand? I know what you want. Word travels fast around here. Discovered some big mystery, huh? Naturally. Well, you don't even need to ask. No, I don't have anything for you. Not anymore, anyway. So he doesn't have the information we need as of yet. I said not any. Orthorn stole a number of books when he ran off to Fellglow Keep Ami to join olvadási those helyzet summoners. lenne. Some kind of peace offering. I think one of those volumes may have had some relevant information. If you want them, És a you'll have to befogadott talk to vámpírok közül Orthorn. lepofozták. Okay, so ki az, aki we gotta go collect befogadott. 3 books from Orthorn. We can get a little bit more information from him, but not really anything that's going to be relevant to the quest. And here goes the guy from the Thalmor that wants to talk to us. You there. I have questions for you. You were in Safa, yes? It has come to my attention that something was... Ez a mit tudom, micsodához így Well, hozzászokni. maybe. I know full well that you have. Please, do Lepofozták not engem. insult my Jó, hát intelligence. értem. Toftir is still there now. Kutyafalkának I shall expect minősülnek a full majdnem. report. Then why are you asking me if you're already going to get a report? Something was discovered in Safa that was significant enough that Toftir sent a new member of the college alone to deliver word. That sounds precisely like the sort of thing that should matter to everyone, especially you. Thank you for your To help. deliver You word. may go. Word. Yeah, of course, you're welcome.
Yeah, that guy's a dick. Okay, so we have to find 3 stolen books, which are here at the Fell Glow Keep. We get fast travel to the towers or to the ritual stone. Those are the 2 places that get us there faster. I'll probably end up... Actually, you know what? I could travel to the White Watch Tower and then travel east from there and get to the tower. That might be the quickest way there. So, I will probably just skip forward into the Fell Glow Keep unless something interesting happens between here and there, because that's sort of a lot of walking and I don't want you guys to actually have to bear through that. Okay, so we are here and we have some enemies to take care of. Am I low on health? No, okay, I'm pretty good on health, but I do need some stamina. Do I not have any? I actually don't have any potion for stamina. Do I? Oh wait, here we go. Alright. That is not what I wanted. Oh, okay, that's a fire mage. Or something. People here are just really trying to kill me. All I want to do is just enter this mine, but apparently they won't let me. Oh, that's right, he doesn't have the fireball jutsu. Damn it. Oh, he's an apprentice too. I cannot let him hit me with magic. And I like him hit me with magic. Yeah, I gotta be careful with apprentices because their magic potency is really, really good. Even for apprentices, they are very powerful opponents. Let's see. Seems like only a wolf and maybe one more. White wolf. Oh, saber cat. Okay. Anyway, I think I've had enough fun out here. Let's go inside. Okay. So that went interesting. Or that went well and interesting. The trip here was kind of something that was suspected in. Oh, okay. Alright. Having these texture problems again. Yeah, apparently I was chased by a dragon, a bear, and a giant. I don't understand where all this stuff came from all at once, but whatever, we'll muscle through it. So here we are looking for 3 books. They're somewhere deep inside of this dungeon, I'd imagine. And we have more ice mages. I don't have the mist jutsu, do I? I do not. Fucking spiders. Oh, okay. Let's see, where's the gun by? Okay. Right. I keep forgetting I'm not really proficient in 2-hand combat, so we're gonna try to avoid that as much as possible.
Do some quick healing here. Szerintem az There a we volt, go. hogy hajóvonták találkozásra tilalmas. Yeah. Így sodorja őket az ág. Vagy nem. I think being a vampire may be doing more harm than good at times because I feel like my stamina and other things is not where it should be. And that gets me killed fairly quickly. Vagy mi? Among other things, but I mean, És szerintem az is probléma, hogy nem szedtük le a... Aha. and off goes your head. Ráborítottuk a vizet a gonosz boszorkánynak. No, you're dead. I mean, I can mess with you as much as I please. You're pretty much dead. I don't know why I don't have a Materatsu. Oh, I do have a favorite. Okay. Yet my character... still loves cutting off heads, no matter what I do. Spell Tone of Healing, I've already learned that. Spirit of the Daedra. And Book of Bandits, I already read that. Nothing really interesting. Master Vampire. Master Vampire, so these guys were studying on vampires and stuff. Vártunk és így... And a shit ton of wolves. Okay. Well, I mean, nothing really too... Éppen körülbelül így várunk valamire, így bevóiskod. I did not want to do that. És a videó is így vár valamire. Várunk valamire. Okay, well, we found Orthon. Minden hétfőn kirak egyet, akkor legközelebb jövő hétfő. Ezeket így be kell osztani. De hogy mi a fasztól vagyunk ilyen lassú? Hát így megint tőle nem kéne így. De lehetséges, Oh, I have a pretty good guess what they would have done to you. They would have probably, you know, studied on you, drained your blood, turned you to a vampire, you know, make you a test subject, all that type of fun stuff. The books? Oh, I see. I thought perhaps... Well, I thought you'd come for me. No. But yes, the books. The caller will have them. She was most interested in one of the volumes, although not interested enough to keep me from being locked up. Don't you need my help? I shall do my best. We can use a sacrificial lamb.
I mean, if he dies, he dies. It really isn't really pertaining to the story any. I can use a meat shield. Let's see. Well, we can do without the cloak for now. Let's see, nothing really interesting. I don't need money per se, so none of this stuff really relevant of me picking up and worth carrying the weight with. Storm mages, haven't seen you guys in quite a while. Alright, so far so good. We're actually getting through this fairly well. A lot better than I expected. Had a lot more trouble on the outside than on the inside. Right, as they walk forward. Alright, so level 1 is not doing anything. Let's try level 3. Alright, so that's not really doing anything to the Necromancer. Wait, someone else down here? És az érdekes az, hogy elfeküdt, és olyan hangja volt az elfekvésnek, mint hogyha vas lenne valahol benne rajta. És így dacs. How the hell did a Necromancer get way down here? Interesting. Okay. Ő egy eszközkezelő volt ott hátul, majdnem, hogy szokja vezethető. Egy eszközkezelő. I mean, he just kind of stood there and took it. I mean, I'm okay with that. It makes my job a lot easier. Alright, let's see if we can get a reading on him. He doesn't see me, so I can get a good sneak attack.
kis tűzről pattant menyecske rögtön a nyakadban van. Alright, let's see. It's kind of glitched out a bit here. Let's do that. There we go. Come on, game. There we go. Oh, she is really running. Where is it? Ilyeneket hogy pokolja ideje, kiváltak a időben. Ez itt az a tüzecske, mi az a barom állat, akit Oh, I'm losing health. Tök jó. Ah, fucking fire. De neki is beamat nem tudnak. Yeah, fire hurts. Mindjárt hamar fősárkát. Damn it. Okay. I cannot get hit by that. Huh. Mindig ugyanaz a barom, érted? Mindig. Jaj, de... Alright, wrong room. Jelenleg tekintve. Ez ami. Okay. That was pretty close though. Fire definitely hurts. It's something I need to be aware of. És a globális változó ugyanaz a csillag. És mindegy milyen intervallumos állapota érkezik. Let's see. Where is the room I need to go in? Ugyanaz a barom. Érted? It's like I have to go up, I guess? Let's see, let's find some stairs. Ugyanaz a csillag, valahol irányítja ezt a sok ostomát. Anyád. These are all exits, I'd imagine. So yeah, I apologize it took me a couple of days to get this episode out. I've just been having a couple of computer troubles and stuff like that, typical BS. So I appreciate you guys' patience. I know you really want to see Szóval az itt egy hududor. this. Tud egy ilyet egy ajtó. And so I'll try and get these out as fast as possible. It's just things happen that are outside my control. Mindig mértően. Ez itt egy kibaszott kurva anyád, ez a tető. Az ott egy pók szerintem. And then of course you have the weird glitches like this in Skyrim that always happen. Hát akkor én azt gondolom, hogy... So I also switched EMBs from De érdekes.
one I was using previously because I felt like it was making dungeons too dark. And I think this one's a little bit better, but it's also making things too bright. So I'm definitely gonna have to adjust things to counterbalance things like using the Sharingan. Why do I not have a magic to use to Bonto? I'm pretty sure I have enough magic. Okay. Hello. És így húzza maga után a csíkot. Na húzd el a csíkot. És így húzza a csíkot. There we go. And yeah, see, because that's actually really bright and it makes the rest of the screen dark. So let me see. Igen. Nem érdekes ez most. Viszont akkor mi most ezt megcsinálom. Akkor ki kéne írni az ütemtervet. We'll try this and see if this makes it a little bit better. It makes it a little bit darker, but also doesn't oversaturate the color. So I'll have to find a nice balance for that. Regardless, let's continue. You want finding the books. Actually, it might help if I use a torch or something. Not a potion. How about a torch? There we go. Makes it a little bit better. Alright, there goes the autosave. Which I actually need to turn that off because autosaves actually make the game worse. Láttam egy tök jó szexfilmet. For those who don't know. De csak a részletében, de föl is vettem. Traffic Junkies megint a magaslatokat kergette. Mit alkotott megint. És... Yep, I tend to do things like interfere, you know, save the world, you know, be overall good person sometimes. Hogy tanulj meg furiázni, fiam. Okay, well, may I please have the books? És furiázni szeretett volna, de a fúria tanár lány volt, és megmutatta neki, hogy a fúria hányféleképpen használható még, ha nem csak fújjuk. Hasonlósági alapon egyeztettek, és értelmezték a kérdést. I mean, I have no real use for you. Okay, I mean, you lied to me. That's cool. I mean, I figured she lied to me, but I figured I'd just take the books and just leave. That's cool. Everyone dies. Oh, wow. Okay. Fucking fire. I need to be careful of that. And I'll explain with the
another mod I'm using that's keeping me from dying so much. Damn it. There we go. Jesus. Okay, so a mod I'm using, it allows me to either leave fate the chance that whether I die when I bleed out after a certain threshold, I can use a dragon soul to revive myself, or I believe I can use a potion or something. I think it's very reminiscent to a Dark Souls mod that I was messing around with, and I think I forgot to uninstall it afterwards. But I find it pretty interesting because it adds a new level of gameplay to it, because I think you weaken yourself too whenever you use one of these things. Everything worked out nicely, didn't it? Yes, you certainly do. You will be going back to the college then. I think perhaps I'll wait a bit before venturing there myself. Let this whole thing blow over, you know. Give certain parties a chance to forget what I may have done. Still, you've got me out of that ditch, and I won't forget it. Thank you again. And good luck to you. I think he becomes a companion if you wish. All right. I'm not 100% sure, but I think later on he becomes a companion for you or not. Anyway, we got all that we needed. If we needed to, we can actually loot some of the stuff here. Let's see, shadow damage. That's another spell that it's actually really cool. It's part of a whole darkness spell that I'll do a video on later. I'll take the sword, but I really don't need it per se. I'll sell that for sure. Okay, now that we got all 3 books, we can head back to the college and give those to the orc guy. I forget his name because I really don't care. And we can find out more information about what we found in Sarthal. Or excuse me, Sarthal, however you pronounce that. Okay, so now that we have all 3 books, we are back in the Arcanium, which is at the College of Winterhold. And we're going to give them to this guy here. I forget his name. I don't want to see you treating any of And I'm not going to even try to pronounce it, so this guy here. Hundreds of years have gone into assembling. Well, well, and you seem to be in one piece. Thank you. I'll look these over and inform Mirabelle if I find anything relevant. Night of Tears, eh? I remember this one. Well, isn't that interesting? Did you read it yourself? If I recall it correctly, that has some interesting implications. You should mention that to Toldir. And here. I suppose you've earned these. Okay, so what did he give me? Radical Philosophy. I think he gave me a couple of special books that you can read. Unfortunately, I am not a book collector, so I don't really give 2 shits about any of these books. But next time, we're going to advance onto the quest, Good Intentions. We're going to speak to Tofdir, and he'll probably give me a little bit more information exactly what it is that we're looking at here that's in the center of the college and what to go on from there. So I will catch you guys in the next part. Ezt most így időszakilag, ezt most abban, lehet, hogy így kéne most stoppolni. Így stopp. Nem sikerül. Nem mondod. Baszd meg. Évente több mint 200 féle megfázást okozó vírus. Többször is. Ez baszd meg, milyen már beszarik a reklámozása, de ha akarom, akkor megnézhetem, de 2 másodperc múlva, de érted? A kurva anyára. Elültem a megfázásról. Értem. Ez azt jelenti, hogy ígyunk vizet. Mondjuk megfázva. Egyébként meg azt gondoltam, hogy és a vége, akkor lesz néha.
És ha megint hagyjuk itt a streamet, miközben Szóval, ha már eljutott a neocitrán, értem, megfedés a szemet, és a Q-X is előben. És meg.
tehát scusi, közben az a helyi mission, hogy nekem ezt végig kell néznem, nem? Tehát ez azt jelenti, hogy megettem 200 kenyet, és jöjjön a neocitrán. Fenyegeti a szervezetünket. Ha ledöntenek a lábunkról, kikelni sincs erőnk az ágyból. Válasszon komplex megoldást. A neocitrán egyedülálló formulája többféle hatóanyagot tartalmaz, mint bármelyik másik forró ital. Így könnyedén elbánik a megfázás tüneteivel. Neocitrán erőt ad a megfázással szemben. Akár 30%-ot... Hagyjuk ezt, menjünk meg. Hány százalékot adtam? 30%-ot is, ha nem citrán. Valami internet connection problémánk van, ezt tudni. De azért én kezdek gyanakodni, és egy kicsit elkezdek törölni a gépem. Hát esetleg mégse az a probléma. Ezt most ide lerakok. Okay, so we are back, and our next objective is to talk to Tokyo about the Night of Terror. Or rather, we're gonna mention as for you know, I saved the world twice, so a little bit more respect would be nice. És akkor várjuk a lomtár kérdést, hogy ezt megtakarítanunk kell. És akkor tekintsünk rá a cémeghajtóra. Mi újság a cémeghajtóval? Mit mesél a cémeghajtó? Már megint ki van írva a könyvtár, hogy My Bluetooth, pedig nekem nincsen, és nem is szeretném használni. Nekem van, de nem szeretném használni. What És do már you want? megint van egy kibaszott geci Bluetooth a könyvtárban. Tulajdonoságon. This, however, is a matter of Well, quite sure I've never been interrupted like this before. 87,3 gigabyte szabad területünk van, ami nem lehet akadálya annak, hogy ez simán fusson. I need you to come with me immediately. Akkor ezt Bluetooth-on én most személyben kitalálom. No. Fuck you. And this cat, does he really have to practice this right now? Like, out of all the time to practice your spells. Köszönöm. Have you mastered the expert level distraction? Like, dude. I said let's go. Now, I don't
don't know who you are thinking you can talk to me like that, but I've killed people for less, so I would watch your mouth. Technically, that is true, but I still report to the ordinary dominion, and I cannot ignore this situation. Don't worry. You can return to your petty squabbles and meaningless research as soon as this matter is resolved. I do not like this guy and his attitude. Really don't like it. So very tempting. Now, you are going to speak to this monk and find out why he is here, and then he will be removed from college grounds. Quarnier. Or Quarnier, I guess is how you pronounce his name. So I guess we're gonna go speak to whoever this monk. Értem, én ezeket így gyűjtöm valamilyen. Hát ez önkell. Itt sajnos a videó most nem fogta valami szerelmet, azt mondom. Do this. Hát akkor ezt nem töröljük le. Szerintem ez itt elfér. Egyébként is arra volt szó, hogy megkeresem, hol vannak a kutyák, amiket letartottam. Azokat tudom minden találni. A francba raktam so sok kutyát. Oh, hey, how you doing? Hey, how you doing? Igen, te alkotottál a számítógépen, úgyhogy ennek egy része belőle. Egy része pedig valami más. Szóval keressük a kutyákat. Itt szerintem időrendbe kéne rakni, mert össze-összesen akkor medvesznek a kutyák. Aha. Igen, valószínűleg, hogy betűrendben vagyunk valamiért, csak a jó ég tudja miért. Tök logikátlan, és akkor most nézzük. Mi lenne? Így kell kérni az egész munkát. Jó, ezt is tudom. Szóval, hogy akkor ott tartottunk, hogy nem küldés, nem megosztás, főleg nem. Véleményezet minek? És akkor a diabetítés. Eye of Magnus, that's what it's called. Thank you. Rendezés, mert csak az elején. Rendezés. Igen. Elrendezés. És ezeket lehet itt fölcserélni. Nem tudom. Tök jó. Okay. Well, if it's dangerous, why don't you do something about it? Érdekes. És miért nem találok olyat, hogy Kinda is. mi szerint rendezzen? Ez egy érdekes diókör, nem? Ezt nekem itt kell beállítani a ablakban? Rendezés. Úgy ezt te idióta, olyan a lidióta, az idióta. Dátum szerint vagyunk, és nem név szerint, és mégis meglehetősen betűrendben vagyunk állítva. Még egyszer a dátum. So you guys are just being lazy. Got it. What do you expect from me then?
És tényleg olyan szerencsém van, hogy itt van. Aha. Seek out the Order of Damnation here. His perception may be more coherent than ours. He was once a student here at the college. Now he is something different. That's very vague, thanks. I am unsure. He's somewhere within the college. Surely one of your colleagues. Ez tök jó. I am sorry. Remélem kell bulyoznunk ebben az ügyben. But this conversation Ja. requires a great deal of effort on my part. We will continue to watch over and guide you. Te kedvenc mesehősöm. Well, thanks, buddy. So... he's still here. You must excuse me. I shouldn't be here. What does it mean? I'm sorry. I'm afraid I don't understand. There's been a misunderstanding. Clearly, I should not be here. I should simply take my leave. You're not going anywhere until I find out what you're up to. I am not up to anything. Oh, this is good. This Tessék. Mosolygós mackó. is real good. What do you mean secrets? Yeah, okay. You. What you learn here will last you a lifetime. Végre valakinek nem okoztam csalódást. Ez That's tök great. jó. Tell me things now. Has Tolfdir been telling stories again? I thought I made it quite clear that this was a subject inappropriate for conversation. Please, don't allow him to continue to discuss this. Folyamat történt, és így... No. You guys want me to help, Megtetszett you ez a know, kép. save the world, save you És guys, így learn all I need to lecsíptem a learn, but you háttérből won't azt a tell me képet. things. It's kind of aggravating.
Yeah, Elnézést. I need to remind myself that what I'm Megállt a probably gonna levegőben a do, kés, meg a maybe kasza. after I get done with the college quest, I may try and find a way to get rid of this vampirism. It was cool at first, but I feel as though it's gonna get in the way later on. So I'll look it up and see if there's a way to get to get rid of being a vampire. 'Cause I'm not really sure, especially once you become a vampire lord per se. I feel like once you become a lord, it may be a little too late. College will be here for you no matter what. All right, now tell me things. Well now, there's a name I haven't heard in some time. My goodness, it's been years since I've spoken with him. I suppose he's still down in the mitten. Yeah, I'll totally get on that. It's not the nicest place. So you go down there. Be careful. All right, so now we know where to go. Take care. Education is never too... Well, can't find my Olympic. I suppose I could use it. Nah. Yeah, I don't care about the sentimental value. We got all we need to know. No, I don't want to find his missing thing. I don't really care much for it. Anyway, let's go to the bottom of the college. The mitten. Yeah, so I apologize for not having an episode out last week. Mainly it was due to the holiday, so I figured most people would be out of town. I was certainly out of town, and I wouldn't be able to sit down and record and put out anything anyway, so I'll try and put out 2 this week, this one and 1 more episode to kind of make up for it. Let's see. I don't see anything with the Sharingan. But, yeah, so that's why there wasn't an episode last week. Along with some other stuff. Hello. Just, you know, some personal thing that's been going on. Kind of, it's been interesting. Been trying to, you know, be an adult for the last couple of weeks. It's been a little rough, needless to say. You know, been recently been trying to look for a car, so I can get to my job a lot easier. Been dealing with the situation with, yeah, I don't know how to explain it. Kill this ice wrath. I don't know. It's weird. Like, someone who claims to be my best friend has been lying to my face on a number of issues, and it's getting to the point where it's pissing me off. And I'm not really sure how to deal with it, per se. I don't know. It's... Hello. I hear things down here. Okay. Gonna try to avoid the fire vision. Oh, wow. Okay. That was a fire breath. That almost killed me. Okay. All right. Shit. Yeah. I definitely need to stop being a vampire. This is gonna get me killed very quickly. Like, that spell or that shout on its own almost killed me. Mindegy, azt gondoltam ki, hogy valamit még oda betakarázok, mert a kis kiteket szerkáltam. But yeah, it's just trying to figure out how to deal with her is just, I don't know. It's an interesting situation, and there's a lot more backstory to it, but I'd rather not say at the moment.
definitely some spiders down here. Ugh, God, it's... Jesus, it's so big. Did I mention that I hate spiders? Like, no matter what, I just really despise spiders. I ain't really sure if I'm going the right way. I'm just kind of walking through this cave. I don't really remember too much to it. I don't think this is the way. Let's see. No, it is not. So I need to go back up. Come on. There we go. Kind of doing like a roundabout way of doing this. I'm pretty sure there's an easier way to climb all of it. Or to do all this. Even, I'm not even sure if I can really climb this. Let's see. No, no, no. Please don't fall. Damn it. Shit. Alright. Let's see if there's a proper way to get up there. But, in terms of the playthrough itself, I kind of do want to keep it one episode a week. I feel like that's more tolerable in terms of like video spams, but I do understand you guys enjoy the videos a lot. This series is one of my more watched playthroughs on the channel, or videos on the channel, so I get that you guys really want to see this. So it's kind of hard to find a nice balance between what I should record and what I should record and post up, and how long, and how many videos, so on and so forth. So I'm still trying to find a nice balance. Not to mention that I don't have as much time as I do now. Back when I first started the playthrough, because back then I was mainly going to school, so I didn't really have to worry about work, and it gave me more time throughout the week to record, because I only went to school like maybe 2-3 days out of the week, versus now with me going to work, I work 5 days a week. I have a 9 to 5, so it's a little different schedule wise in terms of finding days to be able to sit down and record. Oh, hi there. Alright, seems like my eyes are stuck with the Sharingan now. Na, és akkor ott tartottunk, hogy kellene. Hello. És így... Care to explain what's begun? So what do I seek then?
Sounds like I want it. Give it to me. You seek meaning, shelter, and knowledge. You will not find it. No, I kind of seek power. The Valama sought the same thing, and it shall lead to his end. As it has so many others. As long as it's me, the one that gets to kill him. The one who calls himself Hakurou. Így megosztom. Ezt így most kipróbálom. He seeks information about the eye. What he will find shall be quite different. His path will cross yours in time. But first, you must find that which you need. And what do I need? You, and those aiding you, wish to know more about the eye, Magnus. You wish to avoid the disaster of which you are not yet aware. To see through Magnus's eye without being blinded will require a staff. So where's his staff? Events now spiral quickly towards the inevitable center. So you must act with haste. Take this knowledge to your archmage. Okay, so there we go. And now he is gone. So back to the Archmage we go. Alright, lucky for us, the Archmage is just walking outside. No, no, please don't go inside. Please don't go. Son of a bitch, he went back inside. I think the college is due for it. If you're working on any experiments, please clean up after yourself. Alright, thanks. It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted. I wonder why. Really? And what might that be? That you're a dick. I'm sorry, what? Well, I'd certainly love to have such a powerful staff, but I'm not really sure that any of us need it. And how do you know of this? Did you really? Did he specifically mention the staff? Of Magnus? Hát én That he értem, did. hogy ez nem feltétlenül legjobb itt lenne, With ami your initiative. Of course, someone will need to follow up on this. You mean me, don't you? I certainly do. Since you went so far as to seek out the author for advice, Hát most egy kicsit ilyen. enthusiastic. Not really. Something as specific and ancient as the staff of Magnus. I'm not sure we ever. I find something like that. I seem to recall Mirabelle mentioning the staff somewhat recently. Why don't you see if she can tell you? I'm quite pleased with your progress. You've certainly proven yourself to be more than a mere apprentice. Well done. This servant once proved Valami. I hope it can be of use. Igen, ezt tudom, ez egy furcsa. És. Most titkos megbeszélni. I'll never wear it, but thank you. Alright, so let's go find Maribel, which she's probably wandering around in the quarters. Alright, Maribel, you supposed to know something about the staff of Magnus. Well, he told me to come bother you, so stop being a bitch. If there are any problems, let me know. It's my job to run this center. Well, now that's another question. Why in the world would he ask you? Because I need it. The eye of Magnus? I can appreciate this thing, this orb. It's very impressive, very unique, and definitely worth studying. But let's not jump to any conclusions or assign it importance beyond what we're certain of. Sorry to interrupt.
Tök jó, tök jó, tök jó, Yeah. tök jó. De bezárnak nem is sokan. Totally. Well, it's said to be very powerful. Has the capacity to store an incredible amount of magical power, as the story goes. But it's more myth than anything at this point. Cool. Tök jó. Hát... Lehet alkotni, nem szóval. I've no doubt it actually exists, but no one has seen it in what? Decades? Longer? I'm not sure. The only time I've heard it mentioned was when the Cinder characters showed up some months ago looking for it. So, who are the Cinder? Mages based out of Syria. They fancy themselves the imperial authority on magic these last few hundred years. My understanding is that all they really do is make noise in an attempt to curry favor from the emperor. Lots of politics, little magic. I was quite surprised to find them on our doorstep. They seemed amiable enough, but their line of questioning made me uneasy. It became clear they're trying to hoard powerful artifacts, looking to consolidate power. You don't you still say. care like a And where would these kid. people be located Yeah. with such power? No one here does. The Simmons seemed convinced it was somewhere should in have. Skyrim. We- They inquired about the ruins of Uh, Unsolved. map That's point? what I remember. It sounded like they were heading there, though they were rather secretive about why. I suppose if you're intent on looking for the Yeah. staff, there's a chance they might be unresolved yet. Just don't expect them to be Ja, cooperative. így vagyok, hát. Oh, that's okay. I don't need anyone to be cooperative with me. Let's see. How far are these ruins? Oh, actually, we've already passed by there before. Oh, this could be a problem. This little area last time I played through the main storyline kind of crashed a bit. Hopefully it's improved since then. See what happens. Okay, so we're here at the ruins. We managed to get here without anything preventing us so far. So let's go inside and see what we find. Oh, Egy kicsit csak legális. you look fucked up. Legális van még. Apparatus. And you're dead. Kitalálok. Huh. Ooh, brown call. 20% counterattack, 2% wisdom. Destruction spells. Magic drains 1.5 faster. Well, we'll take the key and we'll read the research log. Okay, it's not really important. Okay, so that guy's dead. Oh, that is a lot of steam blinding the way. Oh, I remember these ruins from when I first played this. Back then I had a lot of trouble with mechanical creatures because Muszáj helyzet. Ez a- oh god, what was the reason? Hackelt. They put up Vissza akarod menni. such a fight for some reason, like it was harder than usual. És egyszerűen nem berik a Oh wow, yeah, they hurt too. Okay, and that steam's not making it any easier. Oh wow, they have crossbows. I do not remember them having crossbows. That's gonna be a problem. For those who don't know, crossbows, no matter what, ignore 50% of armor. I believe it's 50% just flat out, they ignore armor. I do not have the best armor, so that's gonna be a problem.
Not to mention this steam is like really getting in the way. Megint csúszik minden. Most jó voltam. So this is gonna be fun. It's gonna be fun and challenging, just how like I like it. Let's see. Oh, these things explode with electrical damage. Okay, interesting. You know, I've actually never used the chakra staff before. I'm actually curious. We'll give it a shot. I'm actually curious. Oh, what the fuck? You can try using necromantic arts to restore your vitality. Do you want to use one of your black souls, dragon sword, or leave your fate to chance? Okay. So, did this thing one-shot me? I think this thing one-shotted me. Huh. If that thing one-shot at me, that's gonna be a problem. Also, that mod, it's a bleed out mod, and what it allows you to do, I think I mentioned this in the last video, and I have it on for a reason, is that it allows you to sustain damage beyond a certain threshold, and you can use a dragon soul, or you can use hold on a second, you can use black soul gems in order to bring yourself back to life, or if you don't have any of those, you can what is it? You can use necromancy as a black soul gem. Say you have a soul trapped inside, you can use the black soul gem and potentially come back to life. And I've been poisoned. So I need to be careful of those things because I did not think it was going to do that much damage to me. The smaller ones are fine. As you can see, I can take care of them pretty easily. But the big ones, I'm going to have to resort to long range attacks, I think. What is... These people are doing a lot of damage. I mean... Holy shit, they're doing a shit ton of damage. You gotta love the Sharingan. Huh. Weakness to frost from fire assaults. That's interesting. But yes, damn. This is gonna be a lot tougher than I thought. These monsters usually don't do this much damage, and these mechanicals, they're usually not that tough, but for whatever reason,
The big ones are giving me a run for my money, which is good. It makes this a lot more challenging, but at the same time, I don't think I'm properly prepared. Hát ez a különbözőbb talán érted, akkor sikerül. Nagyon valószínűleg internet kapcsolatunk van, vettek fel, fölírás is volt a probléma. Vicces, hogy a teljes képernyős változat kockás nálam, pedig ez nálam sosem volt a probléma. Viszont a kis Crap. képernyőn szuper oké. Mivel csávó nem HD-ben csinálja, All right. So one-on-one encounters don't seem to be too much of a problem, but I don't want to fight more of those at a time. I feel like that's going to be a problem. I also think I'm bleeding out. I wonder. I'm gonna save this. I'm gonna try creating a shadow clone. Heal myself up here. Alright, clone, show yourself. That's the one thing I don't like about the shadow clone. It takes a while to summon. Hopefully this will even the odds a little bit since I don't have companions with me this time. Expert, so okay, this is just to come get some treasure. I went the wrong way. I probably should start paying attention to my map more often, but eh. Okay, this is like some sort of puzzle or something. Now you have to forgive me because I don't really remember too much about some of these quests. Shit.
Alright, well, we made it to that fair ease. Let's see. Garnet, Giant's Toe, Battle Axe, Potions. Harvest Blood. Oh, that's right. Okay, so I somehow managed to complete another quest that I completely forgot about. So maybe I'll go stop by and do that after a while. Kind of just get that out the way. Let's see. Wait, did that have something in it? Filled with soul gem, actually. Should probably recharge my weapon. Where is it? There you go. Well, no, it actually has a pretty good charge. I need to get rid of some of these things. You know what? I'm gonna try Harken's Sword for a bit, because technically I am a vampire. I want to see if this is actually beneficial to me. It does less damage, but it absorbs health, stamina, and magicka, so it could be a potential good weapon. It's definitely working, but I'm not sure if it's fast enough in terms of battle. We'll give it a few more tries. Oh, that's right, the clone has everything. Like, actually everything, including all my shouts. So we'll see how this goes, and see if the clone actually die out here. Helyette aztán nem. Az biztos. Oh no. Okay, so the game's doing that weird thing with the enemies again. This happened before in a playthrough. I wonder. Now, I'm not sure if this is due to, the World's Dawn mod or not. Alright. Alright, please don't get in my way, clone. Let's see. Oh, okay. No, he just had bandages that give him health over time. Okay. So, it's possible that that was the case there. Yeah, the World's Dawn mod, for those who don't know, I made a video on this. It essentially adds more RPG elements to Skyrim by adding certain attributes to items that you find over the world. Some of these can be really, really good, and when enemies have them, it makes them a lot harder to kill. Like, see stuff like that, usually they have an item or something that gives them health over time or something. So it becomes a little harder to kill them, and I think sometimes the game breaks by resetting enemy health. I mean, it doesn't happen often, but it can be annoying. I know at one point in the playthrough, this was way back. Actually, this was part of the Dawn Guard storyline, I believe.
there was a problem with gargoyles, and they, I think, inherently have health regeneration, but they was also buffed with health regeneration as well, so it became damn near impossible to kill them. So I believe I disabled the mod back then, and there's been some updates, so it still seems that's a problem, but hopefully it's not as bad. I mean, it only seems to happen with those enemies, so we'll continue on with it on and see how it works. Because there is some pretty cool stuff that happens with a lot of items, and I think it does add some depth to Skyrim. Like, it adds a certain depth to Skyrim that's really missing, especially for those who like RPGs. Let's see. I'm also thinking about switching paths after this part. I might go to Itachi's path or something. Simply because I like Sasuke, but I feel he's really limited in some of his long-range stuff, other than the Chidori Enzo and stuff like that, which I kind of feel like using fireball spells and stuff like that, but for whatever reason he can't use the fireball jutsu. These guys actually hit pretty hard, and I'm running out of magic. Alright, these guys are becoming a pain in the ass. See, I think this guy's suffering from the problem. There we go. I think that guy was suffering from one of the problems with the mod, is that for whatever reason it adds health generation to certain enemies, and it becomes a problem. Oh, you're gonna die, aren't you? Oh no, okay, you're still alive somehow. I'm actually very impressed by that. I figured you would have died. Alright. Plus, I think the genjutsu that replaced Tsukiyomi is relatively weaker. And I mean, for good reason. It's weaker than Tsukiyomi. But I just find that the Tsukiyomi is a little bit more useful in some encounters. Like, the Rinnegan is cool and all, don't get me wrong, but I don't know. There is some pretty cool stuff you can do with it. Also, I might switch back to Madara's path too. He has some really cool stuff with the Rinnegan. I think he has like 1 or 2 different abilities. Let's see. And these eyes keep breaking for whatever reason. I'll have to figure out what that is. Anyway, continuing on. I'm just kind of blabbling along here as we go through this. It's a new jutsu. I forget what it's called.
Okay, this is gonna be a problem because he has a fire sword. Yeah, he has a fire sword. This is gonna be a problem. Don't really have too much to take him down with. Shit. Yeah, this vampire stuff's gotta go. Holy shit. Okay. Yeah, apparently this World's Dawn mod is still broken. I'm gonna have to figure out a way to fix that, unfortunately. I thought it was fixed, but apparently not. And unfortunately, there's not really much I can do about this. Yeah. So let's make a run for it. Fortunately, I cannot kill that guy. And there's a shit ton of enemies here. Yeah. Alright. So after this, I'm gonna probably just permanently disable the World's Dawn mod, because it seems to be causing more issues than it's worth. Alright. Holy crap, they follow you. Okay, alright. I didn't know they followed you. Shit, I am gonna die here. Okay, see, now they're not regenerating health, which has me concerned. But this one is. It's like, it's random between enemies, like who regenerates health and who doesn't. Oh, shit. Alright. Well, I may be screwed here. I mean, there's one thing I can try. It's probably not going to work.
Yep, as I figured. It's only castable outside. We are so screwed here. Yep. I am absolutely screwed. Crap. Yeah. Okay, so yeah, that didn't work out so well. We are going to try this again, and this time we are going to have the World's Dawn mod disabled, so we don't have to worry about dealing with any of that because they potentially become unkillable, and I believe the World's Dawn mod is the culprit. So the next part will be kind of skipping through most of this so you don't have to see it again, and we'll try to arrive at the same situation we was. Okay, it requires a key. So one of these guys has a key. Well, there's a key somewhere and I don't know where it's at. Alright, let's go searching around for a bit. Oh, this is gonna take a minute because this is a master level. They don't give you any leeway with master level lockpicking. Okay, so after 20 lockpicks later, we finally got the door open. And there was absolutely nothing in here. So, waste of time. Awesome. Okay, I need to find a key. Which I assumed one of these asshats had it on them. But apparently they do not. Oh, so I can probably stop that so I can regenerate some magic. Oh, my magic regen is actually really high. Jesus Christ, I did not know it was that high. This looks like a boss room if I've ever seen one. Oh, maybe not. Okay. There's a lot about this I do not remember. I've been here? Okay, I haven't been here, so someone else must have killed these. I'm not exactly sure who. Oh, that thing. That thing did it.
pretty sure this isn't gonna work, but yep, he resisted it. He resisted the fuck out of it. Okay, my magic is down. All right. I think that went fairly well. I would like to take some of this, but I do not have a lot of space left in my inventory. So next time we get into town, I'll probably do it off screen, but I'm gonna sell off a bunch of the stuff that I have. That's the key that I need. It's not a bad sword, actually. I'm not gonna take it, but that's definitely not a bad sword. You know what? I'm actually gonna take a rest here, and I'm going to refill my power, so be back in 1 second. Alright, cool. So we are now refreshed, we're fully energized, and we have our Sharingan powers back. So let's continue on and go back to the door since we have the key now. Hopefully we don't run into any more mechanized assholes, but I am not that hopeful. We have here ruined books. So, in hindsight, I guess I could have ran past. Well, no, I couldn't have ran past them. They would have followed me, and I could have tried to take out the mechanized asshat and open the door. But I don't think he would have let me. You know, all this is for a staff that I don't even think the player gets to use. I think it's just something to progress the story. And even if you do get to use it, I don't even think it's that powerful, if I remember correctly. Gavros, is that you? Fuck. I'd almost given up hope. Let me get the door. What have you done with Gavros? It was the Fallen, wasn't it? Curse them. They've ruined everything. This dude really thinks he's gonna fight me with his fist. He was supposed to return to the crystal. Without that, all our efforts was wasted. You, your beautiful treasure, wisdom, or any great waste of time. Didn't work the first time. I tried to tell Gavros, but he wouldn't listen. No, he won't be too cold. But I was right, wasn't I? Focused completely wrong by the time we got here. The cold had warped it. Gavros had to cart him all the way back to Cyrodiil. Let the rest of us here fend off the damnable ball. Oh, sucks for him. I don't know what sort of help you expect from it, but if you can actually find the crystal, I'd certainly be happy. Okay, so How are you? Well, I'm afraid I can't help you with that. alright, so it looks like we gotta do some back traveling and find the crystal. Luckily, I think it's actually nearby. I think actually one of these assholes had it on them. Focusing crystal. There we go. So essentially, you do have to kill these people to progress through the story. Gotta take a coin purse. That's just a wine bottle. I still need to figure out why these lanterns aren't textured properly. I mean, for now, I'm just glad that... Ooh, that is worth 300 gold. Taking that. I'm just glad it's only the lanterns that don't have texture, so I'm not really too concerned about it. Please tell me you found the crystal. So you did. I was almost beginning to think Gavros had gone and gotten himself killed just to spite me. Well, with the Palmer skulking around, I can't very well do this on my own. I guess I'll explain on the way. Yeah, correction. You're going to be following me. This was my idea first. The council is going to know that when I get back. No, they won't. I was the one who thought of using
Racist. From all our research, it seems they were intent on discerning the nature of the divine. This machine, all of it, was designed to collect starlight, and then, I'm not sure,